Hello, chat! Üdvözlök mindenkit a videójátékokban, jó napot kívánok! Mi van mögöttem? Ja, a Daggerheartnak a... Ja! Bili. Azt néztem, hogy mi lóg be a képbe. Jó napot kívánok! Üdvözlök mindenkit a videójátékokban. Én Hunter vagyok, és át vagyok verve. Az egyik leggyűlöltebb dolgom a világon, azok az időzónák. Ugyanis Európa középi újságíróként tisztában kell lennem azzal, hogy melyik rendezvény milyen időzónában helyezkedik el, és ennek fényében hova váltsam át, amikor... És hova váltsam át, amikor eseményekre kell készülni. Na most emiatt általában, amikor ilyen nagyobb vonalú események vannak, akkor általában kollégákra támaszkodok, és Bryce-ra támaszkodtam a mai schedule kapcsán, aki mindig szuper aktív közösségi oldalakon. Bryce, elszámoltad mindent elszámolt. Úgyhogy például a Mix Summer Indie akármi, az például nem most lesz, hanem majd 2 óra múlva lesz. És az Indie Best Indie Summer Showcase az nem 5-kor lesz, hanem 3-4-5-kor, össze-vissza lesz. Szóval az a lényeg, hogy most hirtelen kezdéskor nincs mit néznünk azonnal, de egy 25 perc múlva kezdődik a State of Unreal, ami viszont érdekesnek ígérkezik. Szerbusz Dante, Szanifóna. YouTube chatet behúzza. Nem is néztem. Igen, működik minden. Úgyhogy egy kis türelmet kérek, de aztán ráhasalunk a dolgokra. Van egy pár tök jó hírem. Well, ez kinda nekem jó hír. És az egyik az, hogy lesz egy Switch 2. Nem céges, meg semmilyen, csak ki lesz gazdálkodva. Szóval még valószínűleg idén össze fog jönni, még valószínűleg idén nyáron össze fog jönni, aminek ilyen szuper mód örülök. Annyira szeretem a handheld játékot, de nagyon féltem tőle, hogy a kocsi költségei miatt erre nem lesz lehetőségem. Vagy hát nem lesz rá lehetőségem, hogy idén meglegyen. És még mindig rezeg a léc, mert még mindig nem tudom, hogy mennyire lesz költséges az autójavítás. De jó eséllyel meg lesz idén a Switch 2, which is really nice. A másik dolog... Most azon gondolkodok, hogy eláruljam nektek a másik dolgot. Örülök neked, de egyszerűen nem értem, hogy miért ekkora a hype, azért, hogy ugyanazokat az idős játékokat játszatok X-el több pixel. Engem nem érdekel, csak hogy tisztázzuk. Értem, hogy honnan jössz. És egyébként én is tettem ilyen megjegyzéseket. Which is fair. Engem ez azért nem... Vagy engem ez azért érdekel, mert purely a form factor. Engem purely a form factor. Én vagyok egy olyan hitben, hogy a többség valószínűleg azért super hyped a Switch 2-vel kapcsolatban, mert ők ténylegesen Nintendo játékokra akarják használni a dolgokat, ami fair. Én például nem is tudtam volna elképzelni azt, hogy mekkora volt a lelkesedés, amikor bejelentették a Tomodachi Life az új Tomodachi Life-ot például, mert fogalmam sem volt róla, hogy annak mekkora rajongótábora van. A Nintendo rajongótábora hatalmas, az emberek szeretik a játékaikat, és nagy részük ezért vesz Switch 2-t, ami engem illet. Részben én is, by the way, én is nagyon szeretem a Nintendo játékait, és van egy pár Nintendo cím, amit nagyon várok.
De ami engem illet, engem sokkal jobban vonz az, hogy kapunk egy olyan handheld konzolt, amire ténylegesen optimalizálva vannak a játékok. Mert nyilván ilyenkor lehetne azt mondani, hogy vegyél Steam Decket, az szavasz. Mert a Steam Decken úgyis megvannak már a játékaid, és that's fair. That's true to a point. De én nem indiket akarok játszani, hanem teljes megjelenéseket akarok játszani, és sajnos a teljes megjelenéseket nem optimalizálják Steam Deckre, és nem is néznek ki nagyon jól, nem is futnak nagyon jól Steam Decken, szóval inkább veszek egy céleszközt, ami ténylegesen handheld gamingre van kitalálva, és azon én élvezni akarom az FF7 remake-et, a Cyberpunkot, a Street Fighter 6-ot, meg azokat a játékokat, amik most is megvannak. Switchen, Guilty Gear, Mortal Kombat, mit tudom én. Én a játékaimat, a kedvenc játékaimat, én ezt elmondtam egy párszor talán. Nekem a kedvenc játékaim eszképizmusról szólnak majdnem teljesen. Én az olyan játékokat szeretem nagyon, mint a Persona, a Metaphor, a Final Fantasy 7, ilyesmi. Baldur's Gate. És számomra az a legtökéletesebb eszképizmus, amikor handheldben játszatok valamit, mert nekem az az abszolút preferred játékélményem. Én nagyon szeretek handheldben játszani, én nagyon szeretek lemenni az udvarra, vagy leülni a kájhám elé, és teljesen elmélyedni valamiben, amit fogok a kezemben. Megy a shrimping. És úgy teljes az eszképizmusom. És azt a handheld támogatja legjobban. Szóval egy olyan handheld hardware-t kapni, amire optimalizálnak is third party játékokat, ami a ray tracing-től sem ijed meg, a Cyberpunkban például lesz ray tracing, mert tudjuk, hogy támogatja a hardware. És mellette egy csomó Nintendo játék is érkezik rá, natívan. Az nekem egy hatalmas boon. Én tudom, hogy rengeteg problémája van a Nintendónak, rengeteg problémája van a játékaiknak, és ja, nem egy forradalmian elképesztő hardware. De én szeretek handheldben játszani, és még mindig ez a legjobb handheld a piacon, szóval ennyi. Hogyha a Sony jönne elő egy új handhelddel, akkor azt is megfontolnám egyébként. Valószínűleg nem vennék Sony handheldet, mert azért nekem valamicskét nyom alatba az, hogy Nintendo first party dolgok is megjelennek a Switch-re. Én szeretem a Pokémon-t, szeretem az Eldát, szeretem a Tomodachi Life-ot is várom, nagyon kíváncsi leszek rá, hogy milyen lesz. Én kimaradtam a Tomodachi Life hype-ból annak idején. De elsődlegesen engem a form factor az, ami meggyőz. És ennyi. Meg bennem van egy olyan is egyébként, van egy shortlistem third party játékokkal, amiket nagyon szeretnék, hogy rajta legyen a Switch 2-n egyszer majd. FF7 Rebirth, Metaphor Fantasio, Baldur's Gate 3. I don't know, most hirtelen más nem jut eszembe. De én akkor is teljesen boldog leszek, hogyha ezek nem jönnek. És az összes third party játék, amit kapunk, azok, amik most jönnek rá. Mert most jön rá a Street Fighter 6, most jön rá az FF7 remake, most jön rá az Elden Ring. Ha csak ezeket a dolgokat kapjuk, I'm already good. Szóval részemről én innen is meg vagyok, de nyilván van bennem némi remény azzal kapcsolatban, hogy a third party support az lesz olyan jó, hogy előbb-utóbb megkapjak mindent a Switch 2-re, amit szeretnék. Mert amiket szeretnék rájuk, azok pár évvel ezelőtt címek, amiket szerintem elbírna. De aztán majd meglátjuk. Szóval Kimi, de mások nem is adnak ilyen. Igen, to be honest, izgatott vagy az indikkel kapcsolatban, Kimi? Nem azzal kezdjük, egy kicsit később lesznek az indik, az Unreal-el kezdünk.
To be fair, és erről Maximilian is beszélt egy kicsit a saját streamjén, szerintem a világon semmi gond nincs azzal sem, hogyha valaki vesz egy PS5 Pro-t. Például. A PS5 Pro az már egy kicsit olyan hardware. Ma lesznek részben. A PS5 Pro az például egy olyan hardware, hogy ha nekem lenne, de mondjuk, hogyha lenne egy jó középkategóriás PC-m, van egy Switch-em, van egy Xbox-om, van egy ezen meg azon, akkor amellé venni egy PS5 Pro-t, az szerintem butaság, ha őszinte akarok lenni, monetárisan, meg már csak abból a szempontból is, hogyha nagyon így szét van szóródva a gaming hobbid több platformon, akkor szerintem nincs nagyon értelme PS5 Pro-t venni. De hogyha te egy olyan gamer vagy, aki elsődlegesen konzolos gamer, elsődlegesen belefetszölt már rengeteg pénzt a Sony-nak az ökoszisztémájába, mit tudom én, akkor szerintem igenis van értelme venned egy PS5 Pro-t, akármilyen drága, akármennyire nem, 300 valamennyi egy PS5 Pro, bro, nem tudok neked összerakni egy PC-t 300 valamennyiből, ami olyan minőségben tudja neked játszani az FF7 Rebirth-öt, mint egy PS5 Pro. Szóval én azt sem feltétlenül nevezném butaságnak. Nyilván, ha valaki most úgy néz arra, hogy ez egy upgrade a PS5-höz, akkor nagyon kevés az upgrade. De ha te egy lifestyle PlayStation ember vagy, sure, vedd meg. There's nothing wrong with that. Mindig is utáltam az ilyen hozzáállást, mert ha őszintén akarunk lenni, chat, ha téged csak az érdekel, hogy contemporary videójátékokkal tudjál játszani, és szeretnéd olyan gazdaságosan megoldani, amennyire fizikailag ez lehetséges, akkor vegyél használtan egy Xbox Series S-t, fizesd be a Game Pass-t, aztán csá! Van rá minden, játszhatsz vele mindent, egy Xbox Series S olcsóbb, mint egy Nintendo Switch, még újonnan is. Go crazy. De hogyha egy picivel többet akarsz kihozni a videójátékokkal töltött idődből, akkor érdemes megfontolni a lehetőségeket, és szerintem most a konzolpiac tök érdekes. Más kérdés, hogy mindenkinek mások a prioritásai. Én például nem bánnám, ha lenne egy PS5-öm, de nekem egy PS5 is csak azért kéne, hogy legyen egy biztosítékom, hogy tudok megjelenés napján játszani a Final Fantasy 7 trilógia utolsó részével. Mert egyébként leszarnám, mert a jelenlegi setupommal mindent játszani tudok, ami megjelenik. Úgy teljesen mindegy. Ó, bocsánat, nem. A Death Stranding 2-vel nem fogok tudni játszani megjelenéskor. Oh my. Még a Death Stranding 1-essel játszottam, szóval. Illetve valamennyit játszottam, de végig akarom játszani a Death Stranding 1-et, mielőtt neki megyek a 2-nek. És a Sony cuccai megjelennek előbb-utóbb. Most írt egy cikket az Aftermath-re egy új szerző, nem emlékszem a nevére, aki kiirdette, hogy a konzolháborúnak vége, és the era of consoles are over. És valamelyest igaza van, mert elérkeztünk arra a pontra, ahol a Nintendo-t leszámítva mindenki már kiad mindent mindenre. And that's nice. De szerintem most van a legizgalmasabb érája a konzolpiacnak, mert végre a konzolgyártók nem tehetik meg azt, hogy fogságban tartanak franchise-okat, meg címeket, és azzal próbálnak el hardware-t eladni, hanem ténylegesen úgy próbálnak meg hardware-t eladni, hogy a teljesítménye milyen, a szolgáltatásai milyenek, az ökoszisztémája milyen, a minden körülötte milyen. A Nintendo sem teheti meg, Korosi, kinda. Tehát ugye a Nintendónak sem volt már az elég, hogy így csináljanak egy Switch upgrade-et, aztán call it a day, mert a Switch 2 az jóval több ennél, by the way. A Switch 2 az egy jóval erősebb ROG Ally.
És a Nintendo például soha nem csinált ilyen erős hardvert. Most ezt így tudom, hogy egy kicsit fura hallani, hogy milyen erős hardvert csinált a Nintendo, de magukhoz képest nagyot léptek előre. Tehát, hogy proprietary szarságok helyett az Nvidia chipjeit használják, az Nvidia AI-ját használják, az Nvidia dolgait használják, egy teljesen nyílt lapkakészletet használnak tulajdonképpen, ami jóval erősebb, mint bármi, amit eddig használtak, és van benne ray tracing, 4K felbontás, minden, amit akarsz. Már a Nintendo se teheti meg azt, hogy így eladjuk neked Márióval, aztán szavasz. Most nyilván arról beszélek, hogy handheld formátumhoz mértem milyen erős. Nyilván a formátum még mindig köti a lovakat. De most már a Nintendo se engedheti ám meg magának csak azt, hogy a Breath of the Wild bejött, úgyhogy eladunk egy Breath of the Wild 3-mal egy Switch 2-t, aztán majd jó lesz. A Nintendo az egyetlen gyártó, akinél még megengedi, hogy magukhoz képest és nem máshoz képest. Hát igen, mert a Nintendo az már handheldben versenyzik igazából, nem... Mit tudom én. Jó, hát nyilván én is. A bejelentés alatt is jött, hogy az Elden Ring, Split Fiction, stb. Ja, hát persze, meg hogy From Software-re szerződtek, érted? Tehát amikor a Nintendo már a From Soft-tal szerződik, messze vagyunk attól, hogy ők is őrizgessék a Vault Garden-jüket. Azon From Soft van ki. Nintendo alésban van szín. Jó, én azért annyira nem aggódnék, az egy PvP játék lesz, not that big of a deal. De nem azért fog megint 100 millió ember S2-t venni, mert milyen jó az ökoszisztéma, meg milyen erős a hardware, hanem azért, mert arra van Mario meg Zelda. De még nincs Mario meg Zelda, by the way. Még csak az sincs. Én személy szerint azért veszek, mert olyan erős a hardware, amilyen erős, és sokkal stabilabban fog tudni futtatni Street Fighter 6-ot, Cyberpunkot, Split Fiction, mit tudom én, mint a Steam Deck, vagy bármi más. Nyilván a Mario Kart World jön. A Mario Kart World az olyan, hogy még nem tudom, hogy Mario Kart World bundle-t veszek-e például, vagy sem. Mert könnyen lehet, hogy megveszem az alapkiszerelést, és a Street Fighter 6-ot fogom megvenni hozzá, és ennyi. A Donkey Kong az például engem egyáltalán nem zsibbasz, bár tudom, hogy kb. Úgy vagyok ezzel, mint a Tomodachi Life-al, hogy tudom, hogy vannak emberek, akik szeretik, de én el nem tudom képzelni, hogy milyen egy average Donkey Kong rajongó. Mert így... soha nem... Videogame Dunkit leszámítva soha nem hallottam Donkey Kong rajongókat. Én végre a bundle-t vettem. Az igazság, hogy lehet, hogy én is rámegyek majd. Full disclosure. Szülinapomon meg leszek támogatva. Egyébként azért tudom, hogy venni fogok Switch 2-t, mert a család megígért, hogy megtámogatnak a Switch-el, tehát hogy valószínűleg meg lesz. Hogyha... És egyébként több barátomtól is hallom amúgy, téged is beleértve, Kimi, hogy a Mario Kart World-ös bundle-t veszik, és akkor már én is a bundle-t veszem, mert hogyha minden haveromnak meg lesz az a szar, akkor nyilván mindenki akar majd versenyezni, meg free roamingolni a haverokkal, szóval... Whatever, meghajolok a social pressure-nek. Nem minden játék Kezd el te is terjeszteni hülyeséget, neked is rácsapok a körmedre. Azt mondja, hogy... Hát drágább lesz szinte. A Mario Kart, igen. De nekem van egy ilyen meggyőződésem, hogy leszámítva ilyen nagyon selected title-öket, mint a Mario Kart World, meg mondjuk a következő Legend of Zelda,
Én nem hiszem, hogy például a Nintendo is ebben az árban adná majd el az összes játékát. Mert Donkey Kong se annyi. Donkey Kong is egy 4-esre kevesebb hazai árban. Az egyetlen 80 eurós, 80 dolláros tájtőjök még az a Kirby. De a Kirby is azért, mert mellé van csomagolva a DLC. De mindegy, nekem ezek annyira nem számítanak, mert tényleg megjelenéskor engem egyik Nintendo játék se érdekel. A Mario Kart World az meg lesz, hogyha bundle-t veszem meg, de én tényleg a Street Fighter 6-ot akarom megvenni, a Final Fantasy 7 remake-et akarom megvenni, meg talán a Split Fiction-t, és akkor kimivel végigjátszuk, de engem most a Nintendo First Party-k nem zsibbasztanak. Minden Nintendo First Party, ami engem érdekel, az új nagy az új nagy Nintendo megjelenések közül engem igazából a Tomodachi Life érdekel, a Pokémon ZA érdekel, ja, talán ez a kettő van csak. És ezek meg cross-platform, by the way, szóval... Sziasztok, a Connector podcastban azt a fülest kapták, hogy Magyarországra főleg Mario Bundle-ből lesz több. Cool! Én majdnem biztos vagyok benne, hogy bármelyikből lesz annyi, hogy ellássanak minket. Ha meg nem, hát majd kivárom a sorom. Nekem annyira nem sürgős egyébként. Én megjelenéskor úgysem tudom megvenni, nekem ez nem júniusi dolog lesz. Én majd akkor veszem meg a Switch 2-met, amikor kész vagyok az autójavítással. Sajnos azt le kell rendeznem, mielőtt rátehetem a praclimat az új csoda hardware-re. Vár rám egy nagyon-nagyon-nagyon súlyos autószerelgetésdi. Úgyhogy várunk. De mindegy, nekem tényleg nem sürgős. Azok a játékok, amiket én játszani akarok a Switch 2-n, én azokat végigjátszottam már PC-n, csak handheldben akarom őket játszani. Én is biztos, hogy nem az esküvői alapból veszem ki a pénztre. Mario Bundle no-brainer, mi a Mario Kart horrorárban lesz. Ezt nagyon sokan mondták, és engem is megkérdeztek, hogy de miért gondolkozol azon egyáltalán, hogy nem veszed meg a Mario Bundle? Azért, mert nem kell feltétlenül a Mario Kart World. Úgyhogy a Mario Kart az ilyen nagyon limitált mennyiségekben szórakoztató a számomra. Ha most nem lenne meg a Mario Kart World, akkor nem lenne meg a Mario Kart World. I really don't care, chat! Bevallom nektek őszintén, az összes Mario Kartozás, amit én csinálni fogok, az valószínűleg az unokatesoimmal lesz, amikor itt lesznek, meg esetleg, hogyha Kimi meg Viki meghívnak versenyezni, akkor majd velük. És így... ennyi. A Mario Kart World az nem egy ilyen Breath of the Wild lesz, amit így előveszek majd karácsony estéken, és hosszas chill sessionökben fogom felfedezni a világot, és teljesen immerzálva magamat, egész napokat át fogok vele játszani. Nem bro, játszani fogok vele, szerintem az életciklusa alatt, hogyha játszani fogok vele 20 órát, akkor szólni fogok nektek. Én valami handheld PC-t vennék, az címek nem érdekelnének amúgy. Erről a streamen én beszéltem, de én azért választom inkább a Switch 2-t, mert az erősebb hardware, és jobban optimalizálnak rá. Ennyi. És egyébként engem érdekelnek a Nintendo a játékok, by the way, csak a Mario Kart az, ami engem pont nem, meg a Donkey Kong az, ami engem pont nem. Én szeretem az Zeldát, nagyon szeretem a Pokémon szériát. A Nintendónál van még egy pár ilyen vadhajtás, amit szeretek, szóval nincs arról szó, hogy ne érdekelnének a first party játékok, érdekelnek nagyon is a first party játékok, csak most épp nem jön semmi a Nintendo istálójából, ami engem olyan nagyon felcsigázna. A Pokémon Z érkezik, a Tomodachi Life érkezik, azok érdekelnek, de azok cross-platform címek, és a Tomodachi Life nem is tudjuk mikor jön. A Pokémon Z-nek megvan, kim van már megjelenési dátuma, ugye?
Még azt se kapott megjelenési dát, de október 16. Szóval így... ráérünk. Még a 007 játék lesz. Az biztos, hogy multiplatform lesz. Az IO csinálja. Az tudja multiplat. Elvileg én a mostani Ári showcase-ről, ami 3 percben kezdődik egyébként, nem vártam sok mindent, de láttam egy posztot, hogy itt lesz rajta a CD Projekt Red. Witcher 4-gyel. State of Unreal-en. I mean, sure. De miért pont itt? Ja, hát azt sejtem, hogy te, de na, megkeresem a vonatkozó streamünket. Ó, már megy is a felcsigázó 4K livestream. Na, összerakom a reactünket. Ez mi ez a game layer? Ja. Itt mit láttok? Ezt bezárom. Ezek maradhatnak. Jézusom, teljesen kiégtem Preachnek a Claire Obscure streamen. Bazd meg, annyira nem tudja, hogy mi történik abban a játékban. Már túl van a nagy reveal-en, és még mindig nem érti. Vagy ő azt hiszi, hogy érti. Majd egyszer erről beszélünk. Most nem akarok spoilerezni azok kedvére, akik még nem játszották végig, de fucking agyvérzést kaptam, vagy 5-ször. So fucking clueless. De most azon rögtünk, ezt elmondhatom, mert ez nem kifejezetten spoilers, hogy szóval megkapta ugye a piktót, amivel megtöri a damage cap-et, és így yay! Fucking végre megtörtük a damage cap-et, és így annyira fos a buildje, hogy Luné egyébként 2k damage-eket csinál per hit. Mert mindent agility-re rakunk, és leszarjuk a weapon scalinget, és ma ellen 2 piktónk van, és Jesus fucking Christ, bro. Nem tudom, hogy ez copyright zene, úgy... Na lássuk, hogy mennyire leszünk unreal-ek. Az ember egy személyben összefoglalja, hogy milyenek az angolok. Azt kezdem észrevenni. Letakarítom a szemüvegemet. Még. Nagyon clueless. Így. Jaj, meg olyan vitákat mindegy. Majd egyszer beszélek erről. Most nem akarok részletekbe menni, mert el kéne árulnom spoilereket. Hogy el tudjam mondani, hogy mi cseszett fel nagyon. És tudom, hogy vannak a nézők között emberek, akik még közel sincsenek ahhoz, hogy befejezzék a Claire Obscure-t, úgyhogy... Na, lássuk. Lássuk, miből élünk. Szöpötyi! Ne nézzetek ide, hogyha rohamot kaphattok dolgoktól. Majd szóljatok, az audio kevés sok, mint tudom én, így hasra ütve belőttem valami. State of Unreal. Miért pont Orlandó? Ne adják az adást. Mit nézünk? Mindjárt a CD Projekt... Peter Pocket! Oj, what the f...
Oh, you dead. Oh, you super dead. Ez nem sárkány. Cube of. Oh, look at her! She's awesome. Almost had me fooled, Fruin. I like City. Fuck yeah! Oh, ez jól néz ki. With the power of Unreal Engine 5. Mutassatok egy kis gameplayt. Kedvemért. Thank you. Thank you, everyone, and welcome to the State of Unreal at Unreal Fest Orlando. We're here to show you what's next with Unreal Engine and so much more. We are thrilled that you're able to join us. Thank you. But Jaj, de kedvesek vagytok. first things first. Hatalmas örömmel csatlakoztam hozzátok. From CD Projekt Red, we have a lot to talk about. Hey guys. Hey. Thank you, Wyatt. Thank you, Wyatt, and hello, everyone. With Hello. The Witcher 4, we're stepping things up. And to do that, we needed the right partner. One that truly understands that great open-world games are all about art and technology coming together. Yeah, and look, our goals are completely aligned here. And around the launch of UE5, your awesome team at CD Projekt Red announced a collaboration to make open-world development in Unreal even better. And it's an opportunity, we just couldn't pass it up. So we've been working on a technical demo together to achieve just that. I think we should take a look at it. You guys ready? Born ready. I am very ready. Kaitek is going to play the build for us. Sure, let's do it. Oh, we playing? Oh yes! Oh yes, we playing. This is a technological showcase set in the world of The Witcher 4. What you just saw, Oh, de jól néz ki Sirinek a gérje. Nagyon szerelmes vagyok nagy köpenyekbe. PS5-ön 60 FPS. Ez. Nice. Simán le tudják scale-elni. Nem fog így kinézni, de Unreal Engine 5-en megoldható. Right now, Ciri is investigating a monster, and after gathering new clues, she is heading back to a nearby village. All right, everyone, meet Kelpie. Szerintem ennyi zöldet egyetlen Witcher játékban sem láttam. So just like Geralt had Roach, Ciri has her own loyal companion. Milyen haja van annak a hajnak? Annak a lónak? These two characters need to feel like one. Since you're gonna explore the world on horseback, riding needs to feel seamless, natural, and just fun. Yeah, and to support that, we're introducing multi-character motion matching in Unreal. So Ciri and Kelpie, they're perfectly synchronized when mounting from any angle and speed. And we also support root motion movement on Kelpie, so controlling her feels realistic and grounded. Oh, don't make realistic horses. Fucking pain in the ass. And these machine learned deformations. So you've got realistic muscles moving and stretching under Kelpie's skin without compromising the performance there. Fuck you, Red Dead Redemption! So let's leave Ciri behind for a second. Ez a mi lovaink jobbak szegmense a videónak. So much of the Witcher world is natural, organic,
especially Kovir with its dense forest and wild nature. Yeah, and wild nature is hard. And with nanite geometry, we've freed artists from so many of their old constraints. But we don't want to rest until everything we do in Unreal has that same spirit of freedom. There's always more work to do. And foliage is a huge piece of that puzzle. So we are excited to introduce nanite foliage. And in order to achieve gorgeous foliage density everywhere, while still being memory efficient, fast to render, we believe that a new idea was needed. So instead of the same card approach we've been using for the past 20 years, artists should be free to take a nanite approach to foliage, modeling every single leaf and pine needle. And the old LOD tricks of the past, they needed a complete rethink. And in their place, it's a new adaptive voxel representation in nanite. It's volumetric, it's fully 3D, it is super fast to render. And these dense clusters of triangles turn into these cubes, which at a distance, they're no larger than a pixel, and they react to the changing light of our dynamic sun and our shadows, and they allow artists to render whatever amount of foliage is needed to achieve their vision without compromise. And no compromise means how ambitious we are when it comes to bringing our vision to life with incredible visuals. But more than that, together with Epic, we created faster way to load the world. We can now bring in more content more quickly for the smoothest possible experience as we fly down to catch up with Siri. PS5. Van bennem egy új játékújságíró, aki... Ez egy nagyon szép tech demo. Ez egy nagyon szép tech demo. It's one of those places where you can meet shady characters or overhear gossip from other lands. It's also where Siri took on her current contract. Ez több szín, mint az összes Witcher játékban egyszerre. I approve. Ami azt jelenti, hogy mindenki rühelni fogja. Általában így szokott történni, amikor én szeretek színeket, akkor mindenki hőbörög, hogy mely színes? To be fair, én a Witcher 1-et játszottam végig, a Witcher 3-ból csak az első aktot játszottuk végig. Guys, notice how responsive the world is. My apples! Character actions directly affect what happens around you, sometimes even setting off chain reactions. Everything is working together. Jó, az a Korosja, az a réteg, az találni fog valami hisztét, who cares? Oh, look at this poor gentleman being taught how to fly by an angry innkeeper. That's what happens when you cheat at Gwent. Haverom pénteket kirakták a kocsmából. Oké. Okay. Talksing. Okay, so this is the guy who gave the series his own. Ezt elfelejtettem. Like you probably suspect, he has his own agenda in all of this. Csak hogy a VOD nézőknek meglegyen. A typical day's toil. Who in? Witcheress. What news of my wagons? No eternity is taking that damn salt to arrive. I found them. And, well, suffice to say, they'll not reach you. As for the salt, Nagyon szeretném egyébként színni. not one speck. I presume this comes as no surprise to you. No. Kavir's smuggling trade is of no concern to me. Shush, shush, shush. The manticore that flattened your cart and devoured your men? Quite the opposite. Manticore? No, them winged hellspawn dwell in the arse end of Creighton. While Siri decides what to do about that merchant, Engem a játék érdekel, leszorom a tech demo. that powers this marketplace. Jó, tudom, ezért Why listen in on these fishmongers? They're selling their wares, chatting up customers. Morning, catch fishes. We'll find none fresher. Reckon you ladies after one of those. Get this cleaned and gutted for you. You mind, dearest? Into seeing something more. Got mackerel cod or brass
And there is tons of tech to play here, even in a simple market stall. Metahuman tools, improved Unreal smart objects, Chaos Cloth, and more. Yeah, and all of this exists to make sure that the gap in quality between Siri and NPCs is as small as possible. Yeah, and closing that gap, it's not just about fidelity, right, but also authenticity. They should react to changes in the world around them. But the prisoner in Pillory isn't exciting enough for Valdres. Let's grab everyone's attention with a circus. State of Play, holnap este, oké. Hánykor? But the great performance deserves a huge crowd though. Let's crank it Nekem az a up. lényeg, hogy hánykor. That's a big ass crowd. So you are seeing tons of optimizations here to many of Unreal systems, including an entirely new Unreal animation framework, allowing us Ez to egy think base easily in our PS-et. 60 FPS budget, not just in rendering, but also with room to spare on the game thread. Over 300 animated Ja, azon skeletal nem mesh lesz igény. agents all going about their business. And the whole point is to leave breathing room for developers like you to introduce the gameplay and Like the systems me. that your players expect. Nem kellett volna. Empowering you to make your worlds come to life without Unreal standing in your way. Köszönöm a követést, ki lehet You're chicken. right. Hell That's yeah. the open world RPG that we're making. But before we wrap up, how about one final check-in with Siri? We are making this game to be the most immersive and ambitious open world Witcher game ever. And we are making this a reality thanks to our work on Unreal. with the Tekintettel team. arra, hogy a Witcher játékok milyen volt az Open I World, think ez what we're doing together it's is fine. going to bring in a new generation of open world RPGs, and I'm so proud of what we accomplished so far. We are too. gyönyörű játék. Ezt nem tudom So letagadni. we're almost done, but before we go, here's a small gift for all Witcher fans. A first look at La Nexeta. Onward, Kelby. We've worked. Nice. Very nice. Thanks, guys. BSP-eseten fut... Seriously, it looks amazing. Szeretem a 3D And we've projektet, also barely srácait, scratched the surface of what's coming in de Unreal nagyon sok 5.6. E3-at ültem végig ahhoz, Here's hogy, Julien to tell you even more. Thank you very much. hogy így egyben elfogadjam mindazt, amit prezentáltak nekünk. Biztos vagyok benne, hogy a játék, ami megjelenik, az lesz ilyen szép, meg lesz ilyen detailed. Vannak itt dolgok, amikkel kapcsolatban szasz vagyok, hogy ez tényleg így fog kinézni, meg így fog működni, nem? It's fine. De az. By the way, de az. everyone. Great to be here. Ezért vagyok for szasz. I spent a lot of time on this demo, so I'm happy to be the one to talk about what went into the 5.6 release. An open world like that was just the perfect content to focus on our main goal for the release, which was performance. We want the engine to scale to large and rich worlds. We want to preserve graphics quality. And of course, we want to deliver high frame rates that you and your players expect. So let's check it out, starting with rendering. If you all remember, when we released Nanite, Kicsit finomítok a klímán, mert nagyon erősen kezdtük a szezon. Last year, we brought skinning to Nanite. And now, we're working on Nanite foliage. The only way to have a forest that looks as good as this one is to use 3D geometry for all parts of the trees, just like we do for everything else. Sure. However, this is a crazy amount of fine geometry. So we had to rethink how trees are created and displayed. To create them, we developed nanite assemblies. These 28 little parts that you see are all that we use to build all the spruces from the forest. They are instanced thousands of times and used like building blocks to assemble trees in different ways. And as you probably noticed with the wind effect, they even support skeletal animation
which runs on the GPU. Thanks to assembly, we greatly reduce the storage, the runtime memory, and the rendering cost. Then, to display an entire forest, the challenge was to preserve fidelity and performance from any distance. Arra vagyok kíváncsi, hogy az Nvidia-nak szóltak-e arról, hogy 8 gigás kártyák nem lesznek elegendőek. Lots of details. But this triangle representation is not the most efficient when far az a vicces nifóna, hogyha ezt leírod Prish Discordjába, akkor össze fognak veled veszni, mert ott váltig állítja minden player, hogy nekik semmi bajuk nem volt a Claroscura. Én elmondtam 40-szer embereknek, hogy láttam rengeteg streamernél crashelni, láttam játékosoknál crashelni, rengeteg embernél láttam crashelni, de ők nem and it will be available for everyone in 5.7. A vonás az... Another thing I would like to share is that ray tracing and Lumen now run more than twice as fast, with no visual trade-off compared to when UE5 was released. Nagyon sokan így voltak vele nifon. We can now hit 60 FPS on consoles. And finally, we rewrote the rendering pipeline to run asynchronously, so you can increase the richness of your scenes even more. Now let's talk about chaos physics. For chaos clock, ja igen, az Maxnek is egyébként. Azt néztük élőben, ahogy Maxnek le kellett tölteni egy hotfix az Nvidia-tól. Ja. And interacting with each other. Even for complex setup like Series Cape, we hit a ja, az Mike-nek is volt. On PS5. Egy szép file teljesen szétesett. We introduce procedural muscle activations to make deformation and motion more natural. Your artist will still have control over tetrahedral simulation and train ML models that run fast in real time. We now support the baking of fluid surface data into lightweight assets to be played back at low cost. This is going to give you high fidelity water without the performance cost of real-time fluid simulation. For animation, we work on both performance and fidelity. Túl fejleszek a dolgok, amikről most beszélek, nagyon okos ilyen performance saving megoldások. Well, that works no matter the angle of approach. That's our modes character motion matching solution. Ezt már az Insomniac is ki tudta dolgozni. In sequencer to build stitch tracks. With them, you can seamlessly transition from gameplay to cinematic. Also, we now have a secondary layer of animation driven by physics in control rig. We used it in Kelpie's rig to drive the mane, the tail, and the saddlebacks. And now, I'm happy to announce that all these features are already integrated into our new Unreal Animation framework, which we are releasing as experimental in 5.6. We built it with performance first in mind. Animation evaluation are now running in parallel off the game thread, which was our bottleneck. And for the other character systems that are just as costly, like movement, avoidance, state tree behaviors, we also move them to worker threads. This is really going to help you create scenes that are crowded and lively. Streaming has always been a big deal. Tudják, mit csinálnak konzol szinten? Three biggest improvements we made are physics state creation, PC az még. Improve runtime PCG for ground scatter on GPU, and a new FastGeo plugin to stream static geometry. And just to take a different example, in City Sample, the streaming time was cut down by 90% while moving at high speed. We focus on a lot of areas for performance in 5.6, and mobile is no exception. We work on better defaults and scalability settings for mobile. Jó, az más, meg az nem is Unreal-el fut. Az Unreal? Nem az Unreal. Cyberpunk az nem Unreal, nem? Az in-house engine-jük. On-device iteration workflow, and a mobile preview solution. So there you go. Ja, tudom, csak seriously. Unreal Engine 5.6 is all about performance, and it's available today. Nagyon... Enjoy the tech talks and session we have for you guys, and come chat with us. And now, please welcome Chris from the MetaHuman team. Thank you, everyone.
Nagyon sokat fókuszálnak performance-ra, mert muszáj nekik egyébként. Ebben a konzolgenerációban megtapasztaltuk, hogy mennyire lelassult a platformváltás. És ez valószínűleg csak lassabb lesz amúgy a jövőben. Ahogy a PS5-ről meg a Series X-ről fogunk váltani a következő generációra, meg a Switch-ről váltunk Switch 2-re. Csak még jobban le fog lassulni a generációváltás, és sajnos okosabbnak kell lenniük az erőforrásoknak. Ja, nem figyelem a Supermassive-ről. Elkaptam egy pár játékot közben, csak pofázok folyamatosan. Nem a Black Panther-t kaszálták el, hanem a... De! A Black Panther-t kaszálták el. A Captain America maradt meg. Ja. Matt Workman! Holy, de megáldottak az égiek ezzel a névvel. I worked on Epic's first in-camera VFX demo, the one with the motorcycle surrounded by LED walls. It was pretty cool. Magyarok voltak a szüleim. I'm also the creator of Cinetracer, a previous tool used by filmmakers worldwide. I've been using metahumans in my work since the alpha, and recently I've gotten some hands-on time with some of the new features coming in Unreal Engine 5.6. Metahuman Creator is a fast and intuitive web-based application used for creating digital characters. And now, with the 5.6 release, all of that power is available directly in the editor. That's right, Metahuman Creator is now fully integrated into Unreal Engine. Tökölöm magam, amikor egy prezentáción azt mondja prezentőr, hogy that's right, pretty cool too. We did it. You can create and work with metahumans directly in your project, keeping everything connected and in context. And with the new character assemblies, metahumans are built locally, making it even easier to integrate them directly into your pipeline. Metahuman Creator is one of Unreal's first cloud-enhanced tools. It means you work locally, but for heavy lifting, tasks like generating high-quality textures or building our complex face and body rigs, we leverage Metahuman Cloud services, which deliver high-fidelity results without ever leaving the editor. That's nice. And in 5.6, local assembly reduces the average Metahuman export time Vannak dolgok, from amiket 15 nagyon to 20 nehéz minutes down to 2 or 3. megvalósítani. The team tackled all this while dramatically expanding the core representation model and significantly improving visual fidelity. Basically, you can make even more diverse characters, they all look better, it's freaking fast, and it is in Unreal Editor on your local machine. And while those are all major improvements, we're just Kojima nem lehetne scratching the boldogabb. surface here. Metahumans have always had amazing facial customization, and now Epic is bringing that same level of control and realism to the entire body. In UE 5.6, metahumans get a major upgrade with the new parametric body system, letting you blend between different presets or fine-tune proportions using real-world measurements like height, inseam, shoulder width, and even muscle mass. And here's the best part. As the body changes, so does the clothing. The new Unreal Outfit asset automatically adapts garments to the character's body, all in real time, no matter the proportions. As someone who's built these kind of assets before, I can tell you this used to mean manually creating and managing every body variation. But The yes. new system does give you the flexibility to create different sizes, and if you do, it will pick the closest match and fit that to the character for you. It makes building a wide array of production-ready characters faster and a whole lot more scalable. Yeah, I'm super excited to see what people do with the new outfit system. And that actually brings us to our next announcement. Starting today, metahumans and their accessories are available on Fab, Epic's one-stop shop for digital assets. This is the new Metahuman channel on Fab, and there's already some great artists and studios sharing and selling content there. I'm going to shift gears for a minute. Matt, do you remember when we unveiled Metahuman Animator a couple years ago? Of course. I consider myself Metahuman's #1 fan, and I'm also guilty for being eternally online. So, of course, I saw that demo, and of course, absolutely loved it. Some of my industry friends, they thought it was sorcery. We went from capture to final results in a couple minutes, and it made high-quality facial animation accessible to everyone. Well, today, we are taking it to the next level with a focus on real-time animation. We scoured the galaxy to find the best talent to demo these tools, and I think Matt has found just the right character for the job. Now, I could be wrong, but I think I cooked here. This guy is a true professional, tons of experience, and he's even going to be joining us via live telecast from space. Fortnite bemutató. We cooked here, boys. Let's go ahead and connect. Fucking...
Mit nézünk? Hey, Blue! Dude, Matt! This is amazing! Yo! I'm making nachos in my nuclear-powered air fryer. Time for YouTube Rewind. Anyway, I was about That's to mention hot. on this before the keynote. What's up? What's up? Is that this is the keynote. We're live streaming to Unreal Fest right now. Dude, you're live. Oh yeah, look at that. You people in your time zones. Hey Chatterbox, can you turn it down? Like way, way down. I'm about to do a keynote. Yo, so what's up, Unreal friends? So get this, for the first time ever, you're seeing me live in real time. This isn't pre-recorded, it's not Yeah. big. You're seeing everything as it's happening. Woo! Okay. And it's all thanks to MetaHuman Animator. It's Just check out my fairly alter ego impressive. Corey. He's down there on stage with you guys, and as you can see, our movements are mirrored within milliseconds. Even the smallest expressions are beautifully articulated. 4 darab 50-90 fut egy power plantről azért, hogy ez Look, he's not működés. even wearing a helmet or a suit. I'm telling you, the possibilities are getting crazy. Now I can live chat with fans, take my stand-up act on the road, perform Macbeth. Okay, maybe not Macbeth. But the real truth is, the power of live performance is in all the happy accidents. Honestly, most of my best stuff happens when things go, you know, a little sideways. Nuclear core instability detected. Rákötük Jenna Ortegára Wednesday-re. Ja, igen, Case in igen. point, I'm trusting my beautiful nachos to a DIY nuclear-powered air fryer. Hey, Corey, come on out here. It's fairly impressive. Corey Strasberger, everyone, the genius behind Blue and Xanadu. MetaHuman Animator now delivers high-fidelity facial animation from virtually any 2D video source in real time. Whether you're driving the performance of your favorite character or calling into keynotes from low Earth orbit, the sky is the limit when it comes to breathing life into your characters. And speaking of that, Corey was just driving Blue with a consumer webcam and markerless motion capture from the Captury. Corey, let me be the first to congratulate you on Blue's VTuber debut right here at Unreal Fest. And by that, I mean that this is the first time we're seeing MetaHuman Blue puppeted live, and he looked incredible on the big screen. I know we've said this a couple times, but I still can't believe that that level of facial quality is possible from a tiny consumer webcam. It's just absolutely crazy. Yeah, thanks, Matt. It is, man. It's all mind-blowing. And for me, doing everything sort of solo, being able to see my performance like instantly is literally at the core of my pipeline. So A színészeknek nagy segítség lesz. Quality for a really long time. And Chris, thanks to an amazing collaboration with the MetaHuman team, Blue is finally pure MetaHuman. And so with all the other crazy stuff that you guys are elevating, I think Xanadu is about to level up in a big way. So thank you guys. You guys rock. Awesome, man. It's been awesome. I'd like everyone to give a round of applause to Corey and Matt, and thanks for showing everyone. Thank you. Thank you, Matt. Yeah, de ennek azért még mindig hatalmas költsége lesz All the egyébként. fantastic features we're going to hone in on this release. All right. We're going to end big with a few updates about MetaHumans and how they fit into the broader creative ecosystem. First up, today we're releasing 2 advanced toolchains to everyone, MetaHuman Expression Editor and Groom Tools. The Expression Editor lets experienced riggers fine-tune a character's expressions and expression combinations, whether matching scans or creating something completely custom, like a nacho-eating space alien. And our new Groom Tools simplify one of the hardest parts of character creation, high-fidelity hairstyles, making the process more intuitive, faster, and streamlining export directly to Unreal Engine. We've built these tools for our own teams to solve real production challenges, and now we're opening them up to the entire community. Next, we know you want support from MetaHumans in your favorite content creation tools, so we're working with partners to make sure that DNA and RigLogic work wherever you do. Igen, Nifola. And we have saved the biggest announcement for last. We have updated the Unreal Engine license to include MetaHumans,
You can use them everywhere, in every engine, in any creative software. Go make amazing characters and help define the future of digital humans. If you're curious to learn more, join our Unreal Fest sessions, swing by our booth, or check out metahuman.com to get hands-on with everything you've just seen, and thank you. Thank you! Nem, köszönöm. Megvannak az előnyei egyébként ennek a kopasz az ember. Olyan jó reggel lezuhanyozni és lemosni a fejed. So nice. Sup, Bill, mi a málás? Hey guys, what do you think so far? It's awesome. Mikor kezdődik az indi? Szóval in store for you this morning and over the days ahead. We've got an absolute room full of rock stars here today from different industries making everything unreal. We've got AAA game developers, indie developers, Fortnite creators, filmmakers, car designers, architects, Fortnite creatoröket köszönöm, hogy kiemeltétek. To connect, share, and learn. And learn you shall. We've got over 150 tech talks and dozens of hands-on labs covering all of Epic's developer tools and services. And many of these sessions are going to be led by our growing community of instructors, educators, and service partners. And I want to thank all of you who are giving so much back to this incredible community. Now let's talk about a few more exciting updates from across the Epic ecosystem, starting with RealityScan. In the coming weeks, we'll launch RealityScan 2.0, which will unify the desktop and mobile versions under one banner. Now, CD Projekt Red put RealityScan 2.0 to the test, using it to capture natural objects in high fidelity for the Witcher 4 tech demo that you just saw. Yes. Complex rock and tree scans involve data sets that were previously really tough to process. But with 2.0, it will achieve better mesh accuracy with fewer manual steps. And you'll be able to get your hands on RealityScan 2.0 later this month. We're also seeing more and more developers and art studios using RealityScan to bring Megascan's quality content to Fab. Just take a look at this absolutely incredible Paris environment Scans Factory, which launches today on Fab, featuring over 1,000 assets that are available for use in UE5, UEFN, and even Unity. The Quixel team has also been cooking up an amazing lineup of thousands of new Megascan assets that will start releasing on Fab later this month. And this summer, we'll be launching Fab natively in the Epic Games Launcher. Azt pár is beállnám, fuck's sake. Quixel Bridge functionality that makes it easier for you to access your content and integrate it into your workflows. This will include one-click exports to DCCs, starting with UE5, Blender, Maya, and Cinema 4D. And we'll do more from there. You know, we've also set ourselves up to support batch actions. Virtuális turistáskodás, az nagyon menne. Aki csinálhatna egy ilyen igazi virtuális turista játékon. We're working quickly to bring Lokai's technology to Fab, which will improve our tagging accuracy, enable semantic search, and improve our IP moderation capabilities to ensure that our artists' work is protected. That's good. All right, we've shown you what's coming from our side. Now it's time to spotlight some of the incredible projects from across industries that are putting Unreal to the test. Ó, kérlek, neki mély. Lássuk azokat a projekteken. What the heck was off of this? We sure cause a lot of explosions. A Star Wars szezon záróra csak be kéne nézni. A Fortnite Star Wars szezon zárójára. Noise complaints. Our fight is not over. Oh, hell yeah. Awesome. You guys just raised the bar year over year. This year, one of our major goals is to make animating linear content in-engine awesome. We've got a lot of work to do still, but
the 5.6 release is packed with new features that have been influenced and battle-tested by some of the world's best studios. One of them is here with us today. The third floor has an impressive track record of using Unreal to make movies like Guardians of the Galaxy and shows like House of the Dragon. Here to tell you about their next incredible production is co-director of the new Predator movie, Josh Wasson. Hogy a picsába él még ez a franchise? In March 2020, I was working with director Dan Trachtenberg on the pitch for Prey when everyone got sent home. We had been dreaming of pushing previs into animation for years and had just finished our UE pipeline for The Mandalorian. Uncertain what would happen to movies in a post-COVID era, now is the time for Third Floor to get serious about finals. So while we're having a blast crafting scenes in UE for Prey, I got to show Dan the cool things we had brewing. And that led to an idea. What if Predator was an animated movie? Fast forward to the industry contraction of 2023, and projects started dropping like flies. But this crazy ambitious film with a crazy ambitious schedule materialized right in the middle of it all. For 20 years, on more than 1,000 projects, the artists at TTF have been on the front lines of visual storytelling in movies, games, and episodics. When Predator came along, they took all of that live-action experience, all of their love for cool stuff and great stories, and poured their hearts into a new kind of animated feature. So Dan and I pitched a film rooted in live action that looks and feels like moving concept art. We developed a handcrafted style from the paint strokes to our stop-motion-inspired movement on twos. It was a monumental challenge, but the leap into anim led to significant innovation. Our team built Hummingbird, our Egyszer el fogom venni magam, hogy belekóstoljak a Predator világba, meg az Alien világba egyébként. We saved countless render hours and reduced our hard drive. Na, számomra az a világ teljesen igen, az az egyik ilyen popkult kör, amiből én teljesen kimaradtam. Ursa has this deep-rooted thirst for revenge. She learns that the man responsible is in this throne room in this huge fortress. So Dan had this idea, what if we did an entire battle in one shot? What if we kept the camera focused on her goal? And what if Ursa fought them all by herself? The best way to speed up any production is to speed up decision-making. So with 4 parallel teams inside Unreal, we got the entire film up on screen in 4 months, allowing us to iterate and hone the story and really make it sing before shifting into final animation, ultimately delivering the film in 18 months. If this movie were live action, we'd be filming at golden hour every day for weeks with a massive crew and several giant vats of blood. In animation, we really wanted to go for it, no holding back. So we choreographed every composition, every strike, every arrow, and blood splatter, like a gigantic dance with 98 parts. Yet we also wanted to feel the camera operator reacting to all the kills as they happen to put you inside this quest for revenge. On behalf of 20th Century Studios, Dan Trachtenberg, and all of us at Third Floor, we hope you enjoy this exclusive clip from Predator, Killer of Killers. No. Oh God. Jesus. Ja, hát egy ilyen vérengzést azt nem oldasz meg live actionben, úgyhogy le tud vetíteni a moziban. Erről egyébként csak az jut eszembe, hogy meg kéne néznem a War of the Rohirrim filmet végre. Lemaradtam a vezetésekről,
Nem tudom, felkerültem a streamingre valahol. Ez rossz. In the Mortal Kombat is this? It's the Predator movie we've always wanted, and it's prevised, assembled, lit, rendered, and composited all in Unreal. And it's premiering this Friday on Hulu, so check it out. And congratulations to Josh and the team. Hulu. Ez még létezik? There are so many incredible games that we could highlight today. Last year, we celebrated Black Myth Wukong from Game Science, which has now grossed over $1 billion since launch. This year, we're celebrating another example of a small team that's taking the world by storm. Clair Obscur Expedition 33 is an absolute masterpiece from Sandfall Interactive. And in an eerie case of numerical serendipity, Expedition 33 sold over 3.3 million units in its first 33 days. It started with an epic mega grant, and it's now a serious contender for Game of the Year. Let's hear from Sandfall's co-founder, Tom Guillermin. Szerbusztom! I am Tom Guillermin, co-founder and technical director at Sandfall Interactive, the studio behind Clair Obscur Expedition 33. It's an honor to be able to share a few words with Festival you. Expedition. When we began the development of Expedition 33 back in 2020, Unreal was starting to open up new possibilities for a smaller team like ours to create games in realistic 3D, with mega scans and later the release of Unreal 5 that came with Lumen, Nanite, and MetaHuman, which all transformed how we create 3D scenes and characters. As a small team, we always did our best to play to the engine's strengths, religiously getting every update to try out the new features and optimizations from Epic. This allowed us to keep our development focused on the element that would have the most impact on the game we were making. The visual identity of our world, the story and the characters, and of course the gameplay with this blend of turn-based strategy and real-time action. The Unreal Engine has been the key element empowering our Olyat röhögtem. Mike elment vizáshoz, és nyilván ő is, ja, nem megyünk egyből vizáshoz, megnézzük a többi utat, és aztán egyenesen felment a bosshoz. Mert eltévedt. It is this whole ecosystem that allowed the project to grow organically, from my friend Guillaume booting up the Unreal Engine for the first time in 2019, creating a small project named Sandfall, to 6 years later, the release of Expedition 33 with that same new project file. Even though we are nem tudlak hibáztatni. never felt alone Renoir in is this very adventure, handsome. as we felt we always had the back of both Epic and the community, and we are extremely grateful for that. We really hope we will keep seeing more and more amazing Én one-shotoltam Stendhal-al a Sirius. in the upcoming years. And on the behalf of everybody at Sandfall, we wish you a great Unreal Fest. Renoir Bestnek nagyon komoly dedésúkat okoz, és ahogy láttam, nagyon sok férfi ismerősöm. Thanks, Tom. Nem csaltam, használtam a spellt, ami benne van a játék. Now, this year we're seeing more and more momentum with mobile devs who are capitalizing on the increasing player demand for high performance and immersive mobile games. Azt, hogy te sanyargatni akarod magad, ez nem az én hibám. Mobile development is Infold Games, whose gorgeous game Infinity Nikki offers a unique blend of fashion and adventure. Please welcome Újabb faszom, Stendhal! tell you more. Egyébként, to be fair, nem akarok nagyon gonosz lenni, én azért csináltam meg a legbrokenebb Stendhal buildet, és one-shotoltam Simont, mert én nem élvezem annyira az Expedition 33 combat rendszerét. És az achievement miatt megcsináltam, az achievement miatt eltörtem a számokat, de egyébként, hogyha nem tudtam volna Stendhal-al one-shotolni, akkor nem is csináltam volna meg a Simon fightot, mert egyébként nem érdekelt annyi. Laborban tették össze azt a faszit, hogy tönkre tegyen engem személyesen. Így van. These were mobile-only games focused on dress-up and interactive story gameplay. We could have stayed comfortably inside a space. Az Infinity Nikki egy nagyon fangos játék. We want to create a life beyond amazing. Majd egyszer visszanézek. Nem én vagyok a célcsoport, de a világ annyira fun és cozy és cool, hogy örömmel visszanézek. But stay emotionally touching for years to come. That means Infinity Nikki.
our first Unreal Engine 5 cross-platform game. Szóval lepro, szervusztok lepráik, manóék, lepráik. Szervusztok manóék, épp a State of Unreal-t nézzük. Sokkal jobban szórakozok vele, mint persze arcrendszerrel. Én sokkal jobban szeretem a Personal arcrendszert, mert én szeretek matekozni, meg taktikázni. Ízlések. From a technology view, our pillars should manage impossible things at once. High fidelity graphics that supports outfit customization, even in corporate mode. Ez a játék, az Infinity Nikki, az ilyen a digitális fotográfusoknak a nedves álma. Perfect for close-up camera shots. And it must run smoothly on our platform. For all players, big goals. Volt valami bolykott valami kapcsán. Én nem vagyok annyira benne az Infinity Nikki közösségben, hogy tudjam, miről van szó. Unreal Engine 5 is about making crazy idea real. We had a debate, even I highlighted it. But with Unreal Engine 5, Infinity Nikki's vision come to life. Lumen gave us movie quality lighting in real time. Open world tools like word partition help our team. Ne enableljétek Best Thirsty segét, légy. Unreal Engine 5's new rendering help our team bring amazing visuals to mobile devices. Thanks to Epic support, we made it happen. Now let's take a look at the open world. We want to make a detailed, exciting world for players to explore. Our first map covers 400 square kilometers with dense vegetation and a dynamic ecosystem. We had to make sure memory and performance were never compromised, especially on mobile. Unreal Engine let us build a cross-platform GPU rendering system. With smart GPU culling and a level of detail control, dual-core and triangle stay in budget on all devices. You may wonder why we put so much care into these details. I want to share a fan story YouTube-ról nem látom. Ott van képernyőn. Beyond outfits and open world. This is a true story from our fan, Xingshi Qiao. My mom and I play Infinity Nikki differently. She reads every item description, smiles when Nikki jumps, and changes into a pretty blue outfit. It does not matter if she finishes the platforming. When I was finally able to take her on a long-distance trip, she spent hours picking dresses and took many photos, even of a small flower by the road. Now I understand. My mom loves every small moment. We play Infinity Nikki in different ways, but we love each other the same. Sure. Hope you enjoyed this story. Hope you find the omen of the world's beauty in Infinity Nikki, the coziest open world game for OV1. Thank you for your time and have an amazing Unreal Fest. Thank you. Thanks, Yoshuan. Wow, what a beautiful world they've created. All right, there's one more amazing UE5 game that you've got to check out, and it's coming to the Epic Games Store. Mobilról vagyok, mert Please welcome Ken Kim, CEO of Netmarble Monster, to the stage. Akkor értem. Netmarble... A Netmarble mi az eget csinál egy Unreal Engine eventen? Játékaikat papírból és kitűzőkből rakják össze. It's a great honor to introduce our latest project here at Unreal Fest. Let me introduce Mongil Stardive. Mongil Stardive is the successor to Monster Taming, a game we first launched back in 2013. Known as Mongil in Korea, the game was a huge success, surpassing 10 million downloads just in Korea. Az Unreal Engine-et megengedi nekünk, hogy elindítsunk egy újabb Genshin Impact-et. Almost, ez... To achieve this, we chose Unreal Engine 5, which allowed us to capture even the most subtle emotional expressions of the characters, making the world of Stardive truly come alive. This was the best choice for delivering a seamless cross-platform experience across PC, console, and mobile. One of our goals is to provide players a whole new gameplay experience by giving each and every character deep narrative and each own unique control system. That means every time you change characters, you feel like you're playing a different game. Sajnos And this transforms Stardive from a simple action game into a immersive adventure. Slime-ok
nem egy nagyon-nagyon-nagyon specifikus slime szörny design van copyrightolva a Square Enix által, de azon felül mindegyik legally distinct, szóval... Adding a deeper layer of strategy and connection to the game. Each monster is a living, growing creature, transforming the conventional concept of monster. Oh, it's Pokemon Genshin Impact. The Epic Store, with its global reach and strong community, is the ideal platform to connect with players around the world. We are happy to announce that Mongil Stardive will be exclusively on the Epic Game Store for PC. Now, I'm excited to show you a brand new trailer from the game. Azt látom szegényen, hogy ő is bármi mást fejlesztene, mint egy újabb open world fantasy RPG gacha tizét. Egy próbát megér, minden ilyen Genshin-like-nak adtunk egy napot, kettőt. Belenézek, ha úgy van. Egy kört adok neki. Az a baj ezekkel az open... Most nem mémelni akarok, a Genshin Impact és ugyanaz a bajom egyébként, mint az összes többi hasonlóval. Nekem nincs bajom azzal, hogy gacha játékot játszom valaki. De tökéletes hobbi, van annyira legitim, mint WoW-ozni, vagy FF14, ez teljesen mindegy. De az én problémám ezekkel az, a Genshin Impactet is ideértve, hogy túl high maintenance ahhoz képest, hogy milyen élményeket tudsz belőle kiszedni. Ezért szeretem sokkal jobban a Nikit, meg ezért szeretem sokkal jobban a Zenless Zone Zero-t, mert így belogolok 5 percet, elrendezem, amit kell, a Niki esetében nem kell néznem, mi történik, mert minden automatikusan történik, aztán kész, tudok vele ketchupolni. Genshin, meg a többiek, too high maintenance. Our industry is living through significant headwinds right now, and the Epic Game Store offers all developers a toolkit for maximum financial success. That starts with our 8812 Nem fogok minden nap 3 órát Genshin Impactezni ahhoz, hogy up-to-date legyek mindennel. Amikor az Zenlessbe elmegyek, kinyitom a videótékát, megeszem a ramenemet, és kész vagyok a napra. És nem csak azért, mert hogy a napjaimat ilyen könnyű elrendezni, hanem amikor a Genshin Impactben csak fél óra az, hogy a napi questjeidet letud, és végzel velük, akkor nem az az érzésed, hogy na, akkor most elmegyek csinálni a többi dolgot, hanem azt mondja, jó, kész, kifutottam. És nincs kedved már más csinálni a játékban. Ja, ez az Epic Store szegmensünk. So we've added another tool to the Epic Game Store toolkit. Starting June 1st, we've changed our initial revenue share to 0%, so that you receive 100% of the first $1 million in net revenue, and then 12%... Bevétel szempontjából az Epic Game Store sokkal jobban megéri a fejlesztőknek egyébként, mint a Steam, de ez azóta így van, mióta megjelent, mert a Steam sokkal nagyobb részesedést kér, mint az Epic. A gondja az Epicnek az, hogy oké, részesedéssel megpróbálják magukhoz csalogatni a fejlesztőket, de közben a devtooljaik azok sokkal gyérebbek. Sokkal gyérebbek. Látom, hogy mi történik a YouTube chaten. Hagylak benneteket élni. We know there's still a ton of work to be done to deliver a world-class experience for our over 70 million monthly active users. And in the coming months, we'll be rolling out long overdue features on PC that will move us closer to that vision. Download Manager 2.0 was released just a few weeks ago, and preloading is coming finally in September. Gifting is targeting a release in time for the holidays so that you can gift games to your friends. And our revamped social is rolling out this year, and we'll connect our PC and mobile players together with game-independent voice chat, text chat, and parties, along with robust game invites for third-party games. Cool. Én szeretem az Epic Game Store-t, de szeretetem az Epic Game Store felé
az csak és kizárólag azért van, mert a Steam még mindig nem hajlandó forintosítani az árait, az Epic meg igen. És jelentősen sokat lehet spórolni az Epicen. Csak azért, mert az Epicnek az árai nem ugranak fel, amikor Orbán egy fasz, és az euró árfolyam az egekig megy. The Epic Game Store is available globally on Android, and we are continuing to expand our global footprint on iOS. Today it's available on iOS in the European Union, with upcoming launches in Brazil, the UK, and Japan, as new laws in those countries come into effect. In Q1, we launched with a curated selection of third-party titles, and as of today, there are over 70 games live on the Epic Game Store mobile, with more being added regularly. This deliberate Nem fine. Esen leszarom. Én nem vagyok beholden egyik PC-s platformos sem. Nekem van egy csomó játékom, amiket ott is vettem az Epic Games Store-on. Van egy csomó játékom az Xbox Store-ban, mert hogy azok közül van egy csomó, ami cross-platform, egyet megveszek a PC-n és Xbox-on is elérhető. Nyilván számtalan játékom van Steam-en. Nekem itt szét van szórva a Game Collection-em, és engem nem különösebben érdekel. Ott veszem meg a játékokat, ahol a legcélszerűbb számomra. És az Epic ajánlja a legjobb árat egy PC-s verzióhoz, akkor ott fogom megvenni, mert I don't care. És vannak játékok, amiket meg a GOG-on szeretek megvenni, mert a GOG-on keresztül kapják a legtöbb pénzt a fejlesztő. Szeretem, ha minden kis polcokra van szortírozva. Ha látni akarom az összes játékomat egyben, akkor elindítom a GOG-nak a launcherét, mert a GOG-nak a launchere az meg összeszed mindent. Abba be tudod feedelni az összes platformodat. Ja, hát family share. Vannak legitim érvek amellett, hogy a Steam-en vegye mindent. Pláne veszel egy Steam Decket, vagy hasonló. Még nyilván a Valve rengeteget tesz a Linuxos játékért, tehát én nem bántani akarom őket, csak számomra még mindig olyan fura, hogy PC-n van a legnagyobb szabadságod, azzal kapcsolatban, hogy mit, hogyan játszol, és a legnagyobb szabadságát a PC-s társadalom arra használja fel, hogy mindent Steam-en veszünk, mert sajt, I guess. Ezt értem, tehát mondom, vannak teljesen legitim okok. Én nem vitatom ezeket. Thank you. Yeah. We launched Unreal Editor for Fortnite just over 2 years ago with a simple goal. Oh, Fortnite. Give developers everything they need to build, launch, and grow their own games in Fortnite. Since then, it's been incredible to see how creators and players have responded. Millions of people are playing games built by you. And since the launch of UEFN, players have spent over 11.2 billion hours across more than 260,000 live creator-made games. Bra, az indie az... Ne, de óra. Van 14 percet, hogy végigmond a Fortnite-ot. In fact, this last weekend, Super Red vs. Blue by Jogo hit a major milestone. For the first time ever, a creator-made island took the #1 spot for concurrent players in Fortnite, surpassing even Epic's own games. Yay. This is a proof the system is heading in the right direction. Watching developers experiment, build, and push UEFN to its limits has been inspiring. But it goes beyond just making games. Creators are jó, mondjuk a PC-s játéktörténelem legjobb címei, azok modokkal, meg kosztümjáték módokkal vannak kikövezve. És a Fortnite erre ad lehetőséget, szóval that's pretty cool. None of this would be possible without you, our community, which is core to UEFN. We're proud to have thousands of dedicated developers building this ecosystem with us, and part of building this lasting ecosystem is talking with developers, learning from your experiences, and using this information to help shape our roadmap. Because ultimately, what good is a feature if no one wants it? This is why we've launched the Let's Chat livestream series to answer your burning questions and address your concerns. So far, we've discussed moderation, the new Fortnite data API, and the state of the ecosystem, with more coming at the end of this month. That's enough from me.
Help me welcome to the stage an outstanding UEFN developer, Tom Jank. Tom Jank. Biztos vagyok benne, hogy soha nem viccelődtek a nevével. Ever. Why don't we get started by you telling us how you got into UEFN for those who don't already know you? Yeah, I actually originally started in the animated film industry. I worked for Netflix, Pixar, but I was really looking to kind of be my own boss. I really want to do my own thing. And so, you know, one thing led to another, and now I'm here at the State of Unreal. Now you're here. How did you find success in UEFN? Like, how did you build towards what you are today? Well, I released a few maps, but the momentum really started coming when I started releasing my warm-ups. I posted daily on Twitter, just these janky experiments that are kind of weird and wacky, and people thought, how is he doing this in UEFN? And so that built to commissions and work and me doing this full time. I know a lot of people are probably familiar with your warm-ups. Did you ever make any of those into maps? Actually, that's where Fortnite football came from. I would pick up these little dinos and move them around, and I coded it wrong once and just punted them across the field. And I was like, well, this could be a game. This is kind of fun. And so Fortnite football was born. But no dinos. No, I got to keep within the age rating. It seems like Jank has been sort of core to your... Léci, emeljétek meg a szaros age rating. What it was like for you to learn. Can you tell us a little bit about how you landed on that brand? You fucking let me do some fun stuff. I'm not formally trained in game design or programming, so I really started to kind of lean into that. This is a little janky. I'm using this new software. I'm building this fun stuff. And that just became part of my brand. If I messed up, well, it's just jank. That's how it is. And so you can hear more about it in my session, the upcoming later this week, Tom Jank's UEFN Survival Guide. I love the name. It's a great name. Thank you so much for joining us up here. I mean, for us, it's really good to hear that regardless of the experience you had coming to this ecosystem, you were still able to sort of build and make a name for yourself here. That's really what we're looking for. No, I'm about to make a name for myself. To hopefully make your experience in the ecosystem a little bit smoother. So here to tell us more about what's coming next. Ezért van Sirius, hogy megkerülhessétek a reklámon. A sex person! Let's start with an update on a much-wanted, often delayed feature, Scene Graph. Scene Graph is one of those foundational pillars that we really want to get right. I'm pleased to say that the first release of Scene Graph is coming this Saturday, June 7th. Scene Graph a GameStar-nál töltött első évem után az összes szerkesztőm elmondta, hogyha végre abba hagynám azt, hogy nevekből csinálok viccet, nagyon hálásak lennének. És tudom, hogy mekkora seggfejség nevekkel viccelődni. Ezt azóta megtanultam. So I'm gonna be a good boy. Akkora a cipője, mint egy Kingdom Hearts karakter lenne, csávó, by the way. Scene Graph worlds are built on robust modular system engineered from the ground up to be the foundation of UE and UEFN going forward. So this year, we're shipping more tools like custom items, skill-based matchmaking, new social systems like Bubble Chat to bring players together. But before we get into roadmaps, előbb lesz chatbubble-juk, mint az FF14. We intended to ship the first season of Fortnite Battle Royale, built with UEFN in version 2025. Since then, plans have changed a bit, and we're not going to be able to meet that target. Right now, we're tracking to 2026. But today, UEFN is an integral part of development for Reload, Ballistic, and other internal projects, but we're still having to hit a few key milestones to support a full Battle Royale season. So for the rest of 2025, we're going to be focused on closing those gaps while continuing to ship new UEFN features for you. A big focus of working on making it easier for players to find amazing games you've built. The release of off-platform features like deep linking, enabling you to market your game on social media, link players directly to your island inside Fortnite. And in-game retention tools like Favorite a Creator gives you more ways than ever to build and engage communities directly. Azt hiszem messze a visszapillantó tükörben vannak az érdekesebb dolgok. De még az indie showcase még egy kicsit odébb. But it's also a great opportunity for creators to grow their audience and their business. To further support that growth, we're doubling down on data sharing and helping you make smarter decisions as you build and launch your games. Let's talk a bit about the new Fortnite Data API.
We are building Fortnite to be a true open ecosystem, one where creators have full insight into every dynamic factor that makes a game successful. Nem vagyok benne. The Fortnite Data API Oké, szóval nekem alapvetően nincs bajom a Fortnite-en, szeretek vele játszani, most is van aktív Battle Pass-em, én azt élvezem, mert este leülök, lövöldözök egy kicsit, pár fun klippet felveszek, ahogy porba lövök 6 éves gyerekeket. It's fun, it's stupid fun, popcorn fun. De nem vagyok benne teljesen biztos, hogy mennyire vagyok rendben azzal, hogy egy ilyen giga egyszínű minden vagyok homokozót akarnak belőle csinálni. Amit már csinálnak egy ideje, ez nem újdonság. De... nem volt ebben. Alapvetően ez a legjobb módja annak, hogy életben tarts egy hosszú távú service játékot, szóval rendszersz. And you'll even generate verse code from simple prompts. Please welcome Heather Storm, who will help us drive a live demo of the assistant. És egyelőre pozitív irányba megy a dolog, szóval legalábbis pozitívabb ez, mint a Roblox. Roblox az problémás. So let's set up the challenge that we want the assistant to help us with. We built an escape room with the challenge that you need to collect 3 props in order to escape through the center of the map. We need our props to randomly spawn within our play space. So let's go ask the Epic Developer Assistant to help us out. Now, I don't want to subject you to my typing skills, so we're going to copy and paste the prompt directly into the assistant. Hey, assistant, I need some verse code that will randomly spawn 5 creative props in the map. AI is so good, guys. I swear, like fucking I type in the thing and the thing is happening. It's so fucking good. Ha nem streamelnék már, kikapcsoltam mód. Experience for our players and me. Finally, we'll name our verse file and the editable variable prop to spawn. So while the assistant generates a response, you can see it may provide relevant documentation to your Igen, legenerálja, hogy menj anyádba, hogy fucking este 8 óra van, faszom meg nincs kedve dolgozni, menj anyád. Fejlesztők. Egyébként, ha teljesen őszinte akarok lenni, és félrerakom egy kicsit az anarchistát a lelkemben, a szoftverfejlesztőknek, meg játékfejlesztőknek tényleg sokat segít az AI, és ez egy olyan szekció, ahol egyébként van is értelme használni az AI-t, nagy datasetteket kell átfuttatnia, meg lefordítani a kódba, meg mit, it's fine. Egy ilyen helyen fine. Az nem teljesen értem, hogy mi a faszomnak demózzuk ezt az Unreal Stage-en, amikor ugyanazon a stage-en, ahol a Witcher 4-et mutogatták, mi az Istenért demózzuk azt, hogy az AI túlotok milyen okos. Amit értem, hogy az egész műsor alapvetően fejlesztőknek szól, de azért nyilván tudták a szervezők, hogy van egy szintű casual nézőközönségük is. Ezt egy külön dologba rakhatták volna, ezt egy külön szekcióba rakhatták volna, amit már nem kell nekünk nézni. Mármint, hogy nekünk nem kell nézni semmit, csak várom, hogy az indie elinduljon. We gotta collect 3. And now we can escape. And that's it. Now our team can continue to iterate and refine our game. Ez egy dev show egyébként, ez kifejezetten deveknek szól ez az egész. Szóval alapvetően nincs ezzel semmi tragédia. Feladatot kell váltanom csak. And eventually it'll be directly integrated into the editor. Teljesen try for yourself right now. And is live today. Thank you, Heather. All this is all part of a bigger mission to give creators more power and flexibility
to bring your creative vision to life. Another example of this is how we've redefined Nem szeretem stream közben ezt a boomstream egy fest hordani. We've been collaborating with De the leaders in film, television, music and sports since Fortnite's earliest days. Valamiért nem töltött fel rendesen. Iconic outfits in Battle Royale has evolved into entire seasons shaped around cultural experiences that players love. Egy pár perccel kezdődik egyébként az indie showcase. So last year, we kicked off a movement that started just that. Az Ariana Grande event, ez kurva jó volt egyébként. A simple one-click agreement, pre-negotiated share of the engagement payout, and all the brand safeguards that we've developed that allow every IP to integrate into Fortnite seamlessly. As a first partner announced at GDC last year, the LEGO Group has been leading the charge, enabling creators to expand the LEGO Fortnite universe with original games and stories. And on June 17th, they're unlocking a highly requested feature, the LEGO Brick Editor. It launches with 50 classic bricks, 42 colors, giving creators the power to build with LEGO, brick by brick, in Fortnite for the very first time. Our second partner to join the movement was Paramount. We welcomed Teenage Mutant Ninja Turtles to UEFN last fall, and from Pizza Tycoon to the wildly popular RVB experiences to TMNT Dimensions, we've been amazed by your creativity. All in, you've spent over 700,000 hours in editor creating TMNT games. Valami vacsit hoznom kell amúgy, mert ez valószínűleg az indie showcase-ek azok tovább fognak tartani, mint a normál streaming időm. We launched in March, and creators are just starting to publish Islands now. And so far, more than 1,000 developers have published Walking Dead games in the first 2 weeks since its release. Through our current partnership, creators have already published over 12,000 islands with over 160 million hours played. I'm excited to announce that our next wave of partners bringing their worlds for you to create with. Later this month, Squid Game will be coming to you. Walking Dead az akkor egy teljesen random luck projekt volt. Kb. A Walking Dead az körülbelül akkora szerencse szülte siker volt, mint a Star Wars. Mert a Star Wars egyébként lófasz nem lett volna, hogyha Marshall Lucas, meg a zene, meg a special effectek nem mentik meg azt a projektet. Az egy halva született film lett volna, hogyha George-on múlik. És akkor megjelent az Empire Strikes Back, és az Empire Strikes Back tartja össze gyakorlatilag az egész franchise-ot. Ugyanez a helyzet a fucking Walking Dead-del is. A Walking Dead az csak azért lett akkora siker, amekkora lett, mert az első évadot egy elképesztő filmrendező rakta össze. Az első pár részt egy elképesztő filmrendező rakta össze. És az első pár rész tartotta életben az egész franchise-ot, a képregényektől, a live action sorozatokon át, a filmek, minden. De egyébként senkit nem érdekelt már a Walking Dead már a 4. évad után. Az AMC fosra rángatta azt a zsinort, ami egybe tartotta. Walking Dead ez egy akkora... órákig tudnék róla beszélni, Walking Dead ez mekkora egy... Bocsánat. Mekkora egy random véletlen sikerszörmény. Sean Shoptaw from Disney is here to talk today about what we've been working on lately and where we're going to go, including a huge surprise for the creator community. Mondjad, Nifona. Láttam, borzalmas a kártyány. Az artwork nagyon tráhány szerintem. Ez nem érdekel. A Final Fantasy-vel szerintem jobban összeáll. A Marvel Angle nem jön be annyira Magic-nél. Jaj, bemutatják végre azt a Disney parkot. Igen. Hogy csinálnak tulajdonképpen egy virtuális Disney parkon. Arra kíváncsi vagyok egyébként. Ez fun volt.
Szóval kijött a Tales of the Underworld Star Wars sorozat, kijött az első 2-3 rész egyszerre, és az első 2 részt a Fortnite-ban levetítették a premier időszakban, és egy tök jó kis szigetet csináltak hozzá, én azt ott néztem meg, és pretty fun volt. Azt nem tudom letagadni, hogy a Disney-vel való együttműködések az mindig zselé jó volt. Minden Marvel-es, minden Star Wars-os Fortnite szezon, meg event szuper cool volt. Beleértve a mostani Star Wars szezont, szerintem szuper cool. És akkor közben meg kapunk ilyen Jujutsu Kaisen skineket, ami rá se akar nézni az ember. Hatalmas különbségek vannak, hogy a collab projektek között mik a minőségbeli váltások. Just a few weeks ago, we launched Galactic Battle, our most ambitious Star Wars Battle Royale collaboration in Fortnite to date. As part of this season, we partner with Epic and Team Beyond, who are here with us today, to debut the Star Wars Watch Party Island. For the first time ever, we brought a Disney Plus series into Fortnite. Players got early access to the first 2 episodes of Star Wars Tales of the Underworld before they debuted on Disney Plus. The environment went far beyond a typical linear viewing experience. Fans battled waves of stormtroopers. Hát azért annyi nem volt ebben egyébként. Verekedni lehetett a dogban, meg be lehetett ülni a kantinába, meg a moziteremben nézni részeket. Annyira sok minden nem volt benne, mint ahogy ezt így jelölt. It was a first of its kind moment and fans showed up in a big way. More than 5 million players visited the island, spending more than 1.7 hours watching together. But that's not the only surprise we launched together recently. We also partnered with Epic to bring the first ever AI character into Fortnite. A historic moment for video games, and we did it with one of the most iconic characters in film, Darth Vader. For the first time, players could have real-time conversations with Vader, powered by conversational AI. This experimental feature offers a glimpse into the future, showing how Disney and Epic are responsibly embracing emerging technologies to expand the boundaries of storytelling and reimagine what's possible in gameplay. Ha énekkel fogják telpakolni a Fortnite-ot, akkor én tökre rendben leszek a kis ritmus játékommal. Is another example of how we're continuing to build on that legacy in new and exciting ways. Let's take a look. Darth, what do I do if I have 1 health? Perhaps you should have considered that before running around with a pink flamingo head. Can you hide in the bush? Hiding in foliage, a tactic for the less powerful. He's pretty aggressive. Oh my god, yeah, he's insanely aggressive. It's a great distraction. Darth Vader actually putting in work. Look at that. Boss versus boss battle. Get him! Get him, Darth Vader! Get him! Yeah! What do you think of that guy, Cypher PK? Cypher PK. I do not concern myself with minor streamer's apprentice. Why is he roasting me? Darth Vader, you're funny, bro. You're funny. You're a funny guy. Your persistence is growing tiresome, imposter. Oh my god! I will not tolerate this disrespect much longer. Did he just do that to me? There's 1 player left. We need to take him out. Indeed. Let us ensure this final Menj már az Indi. Another triumph for the Empire. 11 perc. Now, as we look ahead to the next chapter of our relationship with Epic, we're inspired by the movement Sax just spoke about. Kicsit konfliktív vagyok, mert ezek a fejlesztők egyébként tök jó dolgokat tudnak belerakni a Fortnite-ba, és tök fun koncerteket, meg eventeket játszottam ott végig. Az ilyenek nélkül tudok ám élni. We want to empower our fans to build their own experiences with the characters and stories they love. Storytelling is at the center of everything we do at Disney, and we believe there are incredible storytellers outside our own walls. That's why I'm excited to announce today that we will be bringing Star Wars to UEFN.
A fejlesztők is használják Star Wars IP-t? Giving all of you the tools to tell your own Star Wars story. That's gonna be funny. This marks an important step. It's gonna be funny. Biztos vagyok benne, hogy a felhasználói szerződésen airtight lesz, hogy fingani sem lehet szabálytalanul majd. Thank you, Sean. Bringing Star Wars to UEFN is going to be a massive unlock and a huge moment for creators and for Epic. It also underscores that this is the right approach that works for IP holders. Kicsit fel kell állnom chat, mert kezdek ellaposodni. This is one of the many ways that we're collaborating with Disney to bring their IP to players in new category-defining ways. Teljesen biztos vagyok benne, hogy valami gigahertz szerződésük As lesz. game developers, our job is to entertain players. And Várjátok. AI is ultimately a tool to make games more fun and immersive. Hello. Infinite possibilities. Valami gigahertz szerződést fognak kitalálni, hogy véletlenül is lehessen olyan dolgokat csinálni Darth Vaderrel, amiket a Disney nem szeretne. Underlying technology with you. So later this year, we'll give creators the tools to build your own engaging AI-powered NPCs in Fortnite. You can put AI in our AI. And we're It's taking gonna it a be step so further. fun. So creators can not only drive NPC behavior and dialogue, but they can also drive the core game itself. What you're about to see is an internal prototype that we've been making using a large language model API that we intend to release soon. We put together a demo to show how the feature can be used to enable emergent, reactive gameplay for De mod creators. készítők majd and vagyják, gameplay hogy experiences lehessen. for Csak players. le fogja szedni az Epic. It's a live demo running in a live environment driven by an LLM. Ezért vagyok sokkal kevésbé lelkes a Fortnite-féle open world játékosok fejlesztette content, és a Warcraft 3 old school kosztüm játékmódokhoz képest, ezért vagyok sokkal kevésbé lelkes az Epic megközelítése miatt. Mert az Epic egy szuper kontrollált sandbox. Azt mondja, hogy azt csináltok, amit akartok a túljainkkal, amíg valami olyat nem csináltak, amit mi nem akarunk, és akkor leszedik. Ha igazi szabadsága lenne a készítőknek, a Disney nem engedné meg. The AI character has a singular goal, make you press the red button. Before you go into Fortnite, we'll jump over to the UEFN editor to show you how simple it is to set up a character for your game. Don't click the crabet játszunk. Let's start by taking a look at the new Persona device that's coming later this year. This device enables you to create characters with personalities that players can talk to. You can select the type of voice delivery Persona device. as well as their characteristics. Ezt pisztolynak hívták az Atlus olvasatában. Nem demonstrálom, hogy működik a Persona device az Atlus szerint. Letélt a YouTube. All facts for the character is right there. The prompt we inputted for this NPC say that it's a mysterious cosmic entity named Mr. Buttons. Mentsetek meg indie fejlesztők. Press the glowing red button with comedic finesse. Mentsetek meg az AI sloptól. The code provides the AI with facts about the contents of the world and guidance of how it should interact with the player. About 20 lines of text in total. The Verse API enables us to adapt facts in runtime and to receive I don't care. allowing the AI to directly affect. Visszatok pörgetni? Vissza. Szuper. A Witcher demonstráció az lenyűgöző volt. Az igazság, hogy nem is az nyűgözött le engem. Bocsánat, most hadd hallgass, azt mondták, hogy ez a base PS5-ön fut, ugye? Ezt hadd... Thank you. First things first, talk about. Hey guys. Thank you, Red. Project Red announced a collaboration. Mert azt mondták, hogy 60 FPS. This is a technological showcase set in the world of The Witcher 4. What you just saw and are going to see now is running on a standard PlayStation 5 at 60 FPS with ray tracing. Fucking... So in the game, you'll be playing as... Az van, hogy nagyon szeretnék lenyűgözve lenni, mert elmondta, hogy ez a basic PS5-ön fut 60 FPS-sel így. És én nagyon szeretnék nagyon lelkes lenni emiatt, de egyrészt a
Cyberpunk 2077 demo után, E3-as demo után, én nem hiszem, hogy bárki hisz nekik. 2, én nagyon sok E3-as prezentációt ültem végig ahhoz, hogy már legyen egy ötletem arról, hogy mi nem lesz benne a végleges verzióban akkor, amikor ez megjelenik. Mert én értem, hogy az Unreal fejlesztők más sem csináltak az elmúlt fucking, nem tudom, 3 évben, mint hogy vadul optimalizálták az engine-t ahhoz, hogy használható legyen base PS5-ön és cross-generation játékokban tökéletesen működjön, meg mindenhol 60 FPS-t hozzon ki. De nekem vannak gyanúim azzal kapcsolatban, hogy az LOD nem úgy fog működni a végleges verzióban, ahogy itt bemutatták. Az objektekkel való NPC interakció nem úgy fog működni, ahogy itt bemutatták. A lovak mozgását nem fogja úgy renderelni, mert bocsánatot kérek, de van bennem egy cinikus játékújságíró, aki így tudom, hogy mit tud a PS5 leszállítani, és ez oké. Nem akarok ráhugyozni az Unreal-nek a parádéjára, meg nem akarok ráhugyozni a CD Projekt Rednek a parádéjára sem. Én annyit akarok elmondani ezzel kapcsolatban, hogy ha ez nem így fog kinézni megjelenéskor chat, akkor ne húgyozzátok le a bokátokat düböl. Hunter apátok szólt, hogy ez nem így fog kinézni megjelenéskor. Ezt előre megmondom. Most az van, hogy Sirius ez leskálázható. Minden, ami Unreal Engine 5 leskálázható brutálisan. Ez Switch 2-n is fog futni, garantálom neked. A Series S az ennél erősebb. A Switch 2-nél erősebb. Szerintem simán el fogja vinni a Switch 2 is, meg a Series S is, de nem így fog kinézni. Ez PS5-ön sem így fog kinézni. Azért sem így fog kinézni, véleményem szerint, mert ha tényleg külön 3D geometriával csináltak meg minden egyes lumen fucking vagy nanite, nem lumen, nanite-os gyepet, meg minden szírszart, az fel kell skálázni, ez nem natív felbontásban fut a PS5-ön, azt garantálom neked. És hogyha DLSS-nek meg a Frame Generation-nek még ki kell ezt számolnia, fucking no. Sorry, I don't believe you. I don't believe you. Mert ezt meg lehet csinálni, hogy oké. Finomítok azon, amit mondani akarok. Nem azt mondom, hogy hazudnak. By the way. Én azt mondom, hogy ez így tényleg elfut 60 FPS-re egy base PS5-ön, de ez egy tech demo, ami elfut egy 60 FPS egy base PS5-ön. Abban a pillanatban, hogy ez nem egy tech demo area lesz, hanem egy rész egy nagyobb játékban, ne lepődjetek meg, hogy ez nem így fog kinézni. Miért kezdettem mindenki UI-t használni? Azért, mert Unreal Engine sokkal könnyebb leskálázni Switchre, Steam Deckre, telefonra, mindenre. Mindenki tud in-house engine-t fejleszteni, nem mindenki tud in-house engine-t fejleszteni, de az emberek szeretnek in-house engine-ekkel dolgozni, de az in-house engine-eket nem tudod azonnal leskálázni mobilra, Switch 2-re, mit tudom én mindenre. Most már nagyon komplex a hardware struktúra, amire gyártanod kell. Sokkal komplexebb, mint volt korábban, mert régen mire kellett figyelned? Így középkategóriás, felső kategóriás PC-kre, meg a két aktuális két aktuális nagy konzolra. A Nintendo szarságaival nem kellett foglalkoznod, mobil az így, hagyjál már, nem voltak ilyenek, hogy Steam Deck, meg mit tudom én, hibrid konzolok. Most ott tartunk, meg az előző generációs konzolok nagyon hamar kihaltak, most ott tartunk, hogy én idén most már a harmadik olyan játékot tesztelem, ami PS4-re is megjelenik. Most már ott tartunk, hogy van kismillióm PC alapú handheld konzol. Most már ott tartunk, hogy van a Nintendo-nak 2 hibrid konzolja, amit a third party is nagyon szeretne támogatni, és most már ott tartunk, hogy az emberek, mint Hideo Kojima, mobilra hozzák a játékaikat. Tehát, hogy sokkal komplexebb a landscape, amire fejlesztened kell játékot, és oké, a Capcom az így megengedheti magának, hogy a hogy az RE Engine-nel dolgozzon,
De ők így kimaradnak nagyon sok mindenből. Hogyha az Unreal Engine-t használod, akkor nem kell kimaradnod nagyon sok mindenből, akkor azonnal le tudod compile-olni a játékait, majdnem azonnal, ilyen játékfejlesztői timeframe-ben beszélve azonnal. Le tudod compile-olni a játékaidat mobilra, le tudod őket compile-olni előző generációs konzolra, handheld konzolra, amire akarod. Mert úgy van megcsinálva. Egy in-house engine fejlesztő csapat akin 10 év alatt nem rak össze egy olyan engine-t, ami annyira skálázható, mint az Unreal Engine. És amikor mindent támogatnod kell, beleértve előző generációs konzolokat is, mert a PS5 még tovább fog élni, mint a PS4, akkor mit fogsz csinálni? Akkor mit fogsz csinálni? Hát kifizeted az árát az Unreal Engine-nek, mert tökön lövöd magad, ha nem. Mert tökön lövöd magad, ha nem. Az ilyeneket nem értem, miért teszik már mobilra, meg ilyenekre játékokat, felesleges idő és pénzpocsékolás. Azért zarosz, mert az a tábor, akinek mobiltelefonja van, az posra veri számokban azt a tábort, akiknek konzoljuk vagy játékképes PC-jük van. Ennyi. Charles csinált egy videót nem olyan régen arról, hogy a játékfejlesztőknek jelenleg az egyetlen olyan, vagy hát a játékkiadóknak, inkább fejlesztőket kevéssé érdekli, a játékkiadóknak az egyetlen olyan piaci növekedési lehetőségük, ami relatív könnyen elérhető, az a mobil. Ezért akar mindenki cloud streaming szolgáltatót indítani. Ezért akar a Netflix játékokat eladni a szolgáltatásában. Ezért vitt Hideo Kojima a Death Strandinget az iPhone-ra. Egy hatalmas tábor van ott. Egy hatalmas tábor van ott, akit el lehetne érni. Yay! Sure to commemorate the event via the link in the description below. Mi ez a Kuka Night? Hát hiába nem az az eredeti funkciója, hogy oké, ez egy hosszabb beszélgetésre vinne el minket, kicsit lehalkítom a film anyagot. De a játékfejlesztő, amit tudnod kell, Zarosz, hogy a játékfejlesztők, ők nem a többi játékfejlesztővel versengenek már. A játékfejlesztők nem a játékfejlesztőkkel versengenek. A játékfejlesztők versengenek a Netflix-szel, a TikTokkal, a YouTube-bal, az Instagrammal, a fucking Facebookkal, mindenkivel versenyzik, mert mindenki az idődet akarja. És amikor megfogod ezt a szírszart, leteszed magad az ágyba, és csak swipe-olsz órákon keresztül, akkor azokat az embereket hogy a faszomba veszed rá, hogy megvegyenek egy videójátékot? Hogy veszed rá Tibit, aki meló után csak ledől az ágyra, hogy ne a TikTokot pörgesse, hanem játszom valamit? Hogy veszed rá? Hát úgy, hogy elé rakod a játékot. Ez az egyetlen módod. Most kényelmes vagy nem kényelmes a Resident Evil 4-et mobilon játszani, teljesen lényegtelen.
a mobilon van a közönség, akkor oda fogsz neki játékot csinálni. Nem tudom, mi volt az a StarCraft klón egyébként, nagyon a Time War-ról magyaráztam, de ez nem nézett ki rosszul. Ez a zombis játék, amiben van egy Leon nevű főszereplő. Whisper Mountain Outbreak. Ez már most sokkal szimpatikusabb showcase, mint a PC Gaming Showcase, mert nincs egy D9, aki fáraszt 40 percnél. A PC Gaming Showcase nem tudom, hogy fogom végigülni idén. Egyre kevésbé bírom D9 baromságát. Annyira reménykedtem, nem akarom bántani D9-t, mert mint tartalomgyártót nagyon kedvelem, de a PC Gaming Show-n ezek rohadtul bealszak. Nincs olyan jó helyem, hogy Josh Strife imitációs versenyen vegyek részt. Nem egy kicsit elültem magam, ahogy néztük a Fortnite fejlesztőt. Az egyetlen hölgy, akire emlékszem ilyen előadók közül, az örökké Aisha Tyler marad, akinek a Ubisoftos műsorait soha nem fogom elfelejteni. Sosem lesz akkora cringe pillanat egyetlen videójáték showcase-en sem, mint amikor Aisha Tyler beült a közösségbe, és azt mondta az Assassin's Creed cosplayernek, hogy let's pitch a meme. És akkor tudtam, hogy ez egy történelmi pillanat. Cuki játék. Hála az égnek már nem csinálja az ilyeneket Ubisoft. Azt hiszem a pitch a meme volt az utolsó show, amit csinálta Ubisoft-tal és a Tylernek. Alapvetően én nem szoktam bánni, amikor a Ubisoft csinál egy show-t, mert amikor összeraknak egy show-t, akkor általában az azt jelenti, hogy van egy csomó dolgok, amit mutogatnak. És én... Mi ez a Cowboy Bebop? Oh hell yeah! What's this? Disguise yourself. Join the election race. Win the hearts of the people. Gather votes and become the new president. Win votes by day, rain blows. Oh, micsoda? Micsoda, mikor lesz? Sok mindent kedvelek a franciákban, corporate bullshit-eseket nem. Voltak jó E3-as előadásaik, it's fine. We're charting humanity's future with our cutting-edge technology. Our brave diving teams maintain the A PS1-es vizuális stílus az very much in. We're seeking exceptional individuals to join our deep-sea diving division. Az very much in. Looking for someone who is physically and mentally. Egyelőre nem láttam egy indit sem, ami úgy nagyon elkapott van. When faced with unusual situations, Tachibana Heavy Industries, diving deeper than anyone has before. Join us today. Yay. Well, the beast play the demo. Thank you. No. Okay, that looks like something. Ja, nem. Mutassatok valami fant és fantazit és lighthearted-et. Give me a game. Especially for me.
Ez nem tudom meddig tart, de lesz még egy indie showcase egyébként. Az kezdődik 6-kor, ugye? 3-4. Wall World. Wall to World. Don't Dead Open Inside. Gondolom volt. Ez szép, ez mi ez? Mi ez az atmoszférikus csoda? That's my kind of shit. Okay. Van egy kis inside vibe-ja? Nő van benne vók. Nem, ez egy tesi ruhába öltözött iskolás lány Szöulban, úgyhogy ez nem vók. Ezt a Neoviz adja ki? What the fuck it is this? Ez egy fucking survival sandbox shit egy Gundam-mal? Oh nem. What the heck is this? Jó. Majd fennakadok technikai apróságokon. Undervarak havak. Még a neve is majdnem Gundam. What in the persona? Simultaneous turn-based PvP tactics. What the fuck? A gem az adja. Rég láttam egy jó multis tactical game-en. It's pretty cool. Mi ez a sok sci-fi bizbasz ma? Meg a Simul Tactics. De édes volt a vágás. Raff! Jaj, ezt láttuk ezt a játékot valamelyik showcase-en, nem? Szerintem tavaly mutatták. I'm a fucking tanuki, man. Ó, ez egy bear, bocsánat. Másik, emlékszem egy tanukis játékra. Ez kijött már? Meg kell keresnem. Ó, megvette 6000 elemszerzépés. Nem, az még mindig nincs kint. Hozzáadom a wishlistán, ez miért nem adtam vissza? Miért nem adtam hozzá a wishlistán? Mi ez a cuki dolog?
Megkértek, hogy kapcsoljam le a legkondit. Ja, a Witchbrook az se lenne rossz. Ez egy cuki játék. Ez nekem is tetszett. Playable now! Ó, mi ez? It's a kraken! What the heck is this? This looks cute as heck! Micsoda tündérnagymama. Köszönöm. Többet kéne állva streamelnem, it's nice. Payland. Okay. I put that on the list. Ez nem az én műfajom. Looks fun. Ez nem az én műfajom. Egy jó bullet hellt egyszer kipróbálnék, azokban nem vagyok nagyon jó. Egy pár bullet hell játékkal játszottam, de nagyon hamar elvéreztem mindegyikben. Az Undertale előtt nem lenne rossz kipróbálni. Majd végig fogjuk játszani az Undertale-t. Ez nem egy nagy vállalás. A Furival, azzal én akartam játszani egyébként, és aznak nagyon tetszett a vizuális stílusa. Az rajta is van Wiszlisztemen. Wiszlisztemen. What comes to mind when you think of the free lands of Mirthwood? Prosperity, perhaps? Adventure, of course. And now, cooperation. The journey is certainly better together. Ez cuki izometrikus halandizé. From epic encounters to quaint heart-to-hearts. Aww, this is super cute. Life's greatest adventure is still yet to come. Gratulálunk, kalandozó, meghódítottad a Murfoodot, mert ez gyereket nem. Yeah, that's not my thing. Ez már meg is jelent, ez ki van egy ideje. I put that on the list. Boomer shooter, let's go! Ó, izét játszani fogjuk, chat, arra rá fogok áldozni egy streamet. A Warhammer eseményen kijött egy ingyenes Warhammer shooter, ahol be kell typolni az emberek nevét, úgy ölöd meg őket. Az egy nekem való játék. Az én... Én nagyon sokat type racerezek egyébként, úgyhogy ezt élvezni fogom. Abból csinálunk egy streamet legalább. Valószínűleg többet nem ér, de egy streamet csinálunk. Find the truth! Gather wood and rocks and fish and I'm already don't care. And he's banging. Hold on. Hold now.
The minigame RPG. Looks cute. Anomaly Agent. Van itt egy pár pancuc. Dynamic environments. Oh, this is cool. Ez Johnny Bravo a háttérben, very nice. Okay, is that cool? Can you hear it? The No. whisper in the wind. It brought you here to begin anew. What will you make of this new world? Will you claim the skies like those before you, or will you chart a better path? Within the stories. Nem gyűjtök követ! Fuck off! Fuck off, man! I don't wanna build fucking anything. I don't wanna build, bro. I don't wanna build, bro. Does the wind remember that I don't wanna build shit? I don't wanna. Leave me alone. Loft. Cukinak tűnik. Ez egy cuki projektnek tűnik. Tetszik a style, meg tetszik benne sok minden. But I don't cut woods anymore. Fuck off. Holy! A Final Fantasy VIII Rebirth erre készített fa. Ez lesz az én évjátékom. Reality break. Did I ever tell you the story of how this city came to be? It began as a patch of land, nothing more. És aztán Baldur a kalandozásaiból hazaérve. We shaped this place. From the earth, we pulled not just walls, but a sanctuary. And we did not merely survive. Ez a real game. Ahol itt típózolnak a katonák. Beasts and betrayal. No blight could starve us. No fire consume us. Yet still, we endured. This is our home. Golding Medieval. Available now in early access. Nice. In the frozen north, your castle begins to rise. The horns sound echoes. Rögtön egymás után. From the shadows, endless hordes are coming, ready to bring chaos to your home. Your towers. De rohannom a kilovagol. Will defend against those who attack. Ez tower defense? Oh yes! Ó, de rég kaptunk egy jó tower defense játékot. Oh please. Én szeretem. It's chill. A TD játékok azok az én Stardew Valley-eim. What the fuck?
Yeah, Times Square is crazy. Times Square is crazy this time of year. Ha valaki fogta volna a Dodgeball című játékból a karaktereket, és így berakta volna őket a Little Company-be. Ja, az. Nézzétek egy játék Viktornak. It's exclusively for Sirius of Twitch TV. Shibs 2. Hunter Studio. Mutatjuk a játékunkat, chat! Ez akár tényleg az én játékom is lenne. Ezek alapján. Nagyon sokat fejlesztettünk az első részen. Ez egy Castle Crushers? Altesti poénok nélkül? Mert hogyha ez egy Castle Crushers altesti poénok nélkül, akkor melyik lesz a Castle Crushers? Hiányozna a hígfosással megtolt állat, ami így a háttérben elszlájdol. Senki nem játszott innen a Castle Crushers-el, ugye? Nincs videójáték, amiben annyi szarós altesti poén lenne, mint a Castle Crushers 2-ben. Castle Crushers-ben. Mi mondtam 2? Ah, yeah! Take me home. Holy fuck, what? That's not West Virginia. Truck full. Sure. A Pocket Per adja ki. A Pocket Per kiad játékokat? Okay. Goodbye. Ez egy nagyon szép játék, ez nem a Tainted Grail? Nem? Nagyon keveset láttam belőle, szóval sorry. What the fuck? Gah. Holocaust. Okay. Focus. Yeah, this is cute.
Én adok egy fun action game-et. Ázsiai fantasy körítéssel, let's go. Mert a Hades nagyon sikeres volt. Z. Erről mint hallottam volna már valahol. Nimo projekt. The tower has risen. Born from the memories of those who will be our ruin. The messengers of the end. Among them, two hold our fate in their hands. A man cursed with eternal life. A girl who bears the calamity with her. And one shall decide if we rise or fall. Ki gondolta azt, hogy össze tud rakni egy RPG-t 300 forintból és egy McChicken menüből? Anima Gates of Memories Remaster. Oké. Okay. Ez nem tűnik indinek annyira. De oké. Okay. Country roads. Take me home. Oh, I don't wanna chop wood. I don't wanna. De ez még érdekesnek is tűnik egyébként. Ez a Van Life szimulátor. Egy Van Life szimulátort kipróbálnék, csak nekem már fát vágnom. Are you ready for our adventure? I'm giga ready. Oké. Csinálhatok olyat, az Outboundról, mint ha hallottam volna. Csinálhatok olyat, hogy a stoppossal vágatom a fát. Mert akkor oké. Kimaxoltuk a PS1-et. Ilyen PS1 ciklus végi visual style. She left a message, Rex. It's addressed to you. Come down to headquarters and take a look. You know Miller better than anyone. Somebody call Snake. Egy GoldenEye Metal Gear. Golden Gear Liquid. With David Hasselhoff as Liquid Snake. Deep State. Miért vágják el ilyen élesen a tréleket, by the way? Oké, a hangulat az elég cool ennek játék.
Holy shit. Jesus. Hairy woman. Dark Queen of Samobor. Okay. Sure. A reckoning soon comes. Where anathema sought to devour, the legions of dawn rallied. Mi ez a Warcraft 3 akarok lenni? Soon the sky shall be as blood. Host of heaven, rout this rabble. Jobban néz ki, mint a Stormgate. Egy ránézést megér. Heresy isn't a myth or a bedtime yarn. It's real. It's Heresy? It's what we fight against. The demons above, the beasts below. And the heretics within. You have everything it takes to really help Antioch. What do you want us to do? A soundtrack fannak hangzik. Bármi is ez. That's life in the bishops. The apocalypse is always a couple of days away. You'll get used to it. Just remember that when you're a bishop and the difficult choices come, Save yourself. Abandon false God. There are laws even gods cannot violate. Okay. Fun. Ó, de gyönyörű pixel art, ez mi ez? Oh, we have character design. This looks fucking cool, mi ez? Fuck yeah. Oh, this looks fucking cool. Mi ez? Fallen Fates. Color me intrigued. Ó, ez egy Kickstarter lesz majd. Oké. A másik showcase, ez hogy áll? Csúsztunk már egymásba. Fejezzétek már be, mielőtt a másik elkezdődik. Egyébként gyönyörű ez a játék. They feed consume. Oh, this looks very nice. Ja, még nekem... Ó, Nocturnal 2. Oké, cool. Nekem is hoznom kell majd valami kaját gyorsan. Még kell mennem pisilni, hozom kéne valamit enni. Nem szoktam én ennyit streamelni. Nem tudom, tiszteletben a Summer Game Fest időszaka, 2 órás schedule-en. Oda. What the fuck? Hú, de furán néz ez ki. Ez úgy néz ki, mint amit
egy egyfős fejlesztőcsapat dobott volna össze egy experimentál projektnek. Demo available on Steam. Nek van egy stílusa, amilyen nincs bajom. Van egy tippem, hogy ezt jobb játszani, mint nézni. Encounter new birds, each with its own song and story, inviting you to see the world from a new perspective. Ez egy kártyajáték with Birch. A game of balance and harmony, where two players move in rhythm, creating a perfect dance of strategy. Ez egy állatos társas. Expand your world and let your journey begin. In Wingspan, Asia Expansion. Mert digitális társas csinálni sokkal könnyebb, mint fizikai. Yes. Nem tudom, mi ez a játék, de a zenéje baszó. The Great Coffee Capper! Már nézem is. Ez az Eurovision dal. Until the bitter end. Goodbye, little man. A child and a broken warrior somehow bested me? We will end this war suffering swiftly and painlessly. Most ért vége. Tell your master that as long as I draw breath, this dream is not his to devour. No matter how many. Ja, sejtettem, hogy ez majd egészkor fog kezdődni. Fejezzétek már be ezt a streamet, hogy el tudjak menni húgyozni, leengedni a kutyát és hozz kaját. Plush. Pretty plush. Bygone Dreams. He makes decisions best he can. Sometimes he needs Winnie the Pooh. Or two or three. This is our plan to build him strong, extend lifespan. He is our host. We live in. Jaj, nem át, csináltak valami undorító horror szart a Mici Mackóból, mert most már open a license. Strategize with your direction. Collect cells to grow mutations. Test our vessels' limitations. When our host is under threat, a virus does what it does best. Survival is our prime objective. Most független attól, hogy én nagyon szeretem a Mici Mackót, annyira kurvára utálom, amikor így a valamilyen IP szabad lesz, és akkor az első reakciója mindig az ezeknek, hogy vér! Csöcsök! És fucking budget bullshit. Én is szól, jó. Én. You did it. Megtapsolnak, guruljon. Mindig ez van. Mi lenne, ha a dolog, amit az emberek szeretnek, abból szar Z-kategóriás horrort csinálnánk?
Kapok puszikat, mert vigyelek már le. Igazából itt hagyhatnám a streamet, hogy levigyem a kutyát. Csak most pont ott tartunk, hogy nem tudom, hogy most elmegyek a géptől, akkor azonnal vége lesz ennek a streamnek. És akkor itt maradtok anélkül, hogy a másikra tudnék váltani. What that? Na jó, itt hagylak benneteket, mert tényleg kell vinnem a kutyát. Nem a műfajom, de ettől még nem félek tőle. Az Archer design jól néz ki. Ez jó kinéző játék egyébként. Nem az én műfajom, de jól néz ki. Kakazacskó van nálam. Jó, megyünk. Mindjárt jövök, chat. Welcome to Trinity Archetype, a roguelite turn-based party RPG where you fight deadly enemies trying to take over your broken world. Once per turn, you choose a character to lead and inspire the others. Inspiring will grant you passive and active effects. Chat. Spend
Ha már így elkezdtem dolgokat csinálni, elmegyek pisilek egyet, meg hozok enni. Mielőtt a következő showcase elkezdődik. Addig nézzétek, hogy van-e valami játék, ami nekem is tetszik. Level up your characters and select which skills to unlock. Customize each skill with runes. Each rune has a distinct effect that will trigger in battle when boosting your skills. The possibilities are endless. Trinity Archetype. Try the demo on Steam. It is alluring, but beware its peace. Beware its mysteries. Beware its gifts. Inevitably, this heart of yours will change forever. For this world's true nature always has been veracity. Let the march forge you. Face it with an unbreakable will. Our survival lies in your hands. I upgraded your ship, dear customer. You are more likely to succeed this time. Tell me. Fucking meddig tart ez még? This contract, I will not tolerate failure. Lemaradtam egy Grand Division-ra? Shit. Hoztam sajtos kiflit vacsorázni. Kicsit távolra rakom magamtól a mikrofont, hogy ne csámcsogjakba. Trailblazers. Fucking meddig tart ez meg? Volt ma már egy pár Metroidvania, de ez nem kifejezetten... Nincs benne semmi különösebben érdekes. Első ránézésre. You'll be settling down in the mountains, building your very own homestead, and discovering a world filled with adventure and friendship. Of course, ranch hands need to earn their keep, and there's no shortage of ways to do it. Get your hands dirty planting crops that'll feed the soul, and drive cattle beneath
the wide open prairie sky. The wide open prairie You're sky. the adventuring type, looking for hidden treasures in the mines. Amikor eljön az idő egy kis kalandozásra, akkor előhúzom a kedvenc skillemet, a fucking gunt. Take a breather when the sun sets. Kick back with a sarsaparilla at Carrie's Saloon, or cast yourself a line in the river. I always did like fishing. But be warned, friend. There's a price to pay for living. Sprite-ok tök jól néznek ki. Sheriff said there's bandits lurking on the edge of town, looking to take what's yours. You might just need to keep them in check. It is some fucking guns, brother. Exploring the wild, taking on bandits, or just making your mark on this new frontier, you're gonna love it here in Cattle Country. Cattle Country. Texas Simulator. Partner. Welcome to fucking Texas, mate. Mi az ég ez? You can be a fucking goblin from Overlord. Have fun. Partner. Ja, csak ez goblinos Little Company. Itt nem egy agyon dolgoztatott munkás vagy, hanem egy agyon dolgoztatott goblin. It's the same thing. Really? Bit of goblin. Okay. Oh, what's this? Fuck yeah. Olyan szar egyébként. A játékfejlesztők nem kísérleteznek valódi sportok. Valódi sportok menősítésével. Nem tudom, emlékszik-e valaki a Galactic Football című 3D-s animére. De hogy miért nem csinálnak ilyen játékokat az emberek? Nekem nincs benne a sportjátékokkal, csak ne szimuláció legyen. Madball, nice. Ah. Ez egy foci puzzle. Na hát, sajnos rácsúszott a két showkész egymásra. A veritable smorgasbord of new releases to put on your radar and your wish list. I'm talking about hot upcoming games that will keep things popping between your cookouts and pool parties this summer and beyond. That's right. Grab your Pop floaties, champs. Candy. You know, summer is on the sizzle, and so are the devs. We're keeping it simple, lining up games in several categories that include world. A feelingelés helyett inkább nézek trailereket. What the heck is this Fortnite? Dead by Fortnite. Weeping Angels! Ne vedd le róluk a szemed! Okay.
Audio weird. Még mindig csak feelingál. Sirius, akarsz róla beszélni? A magányról? That's sad. Play together now! Now! Sit down! Play with your fucking friends! What the fantasy manager is this? What if manager game, but Middle Ages with guns and cars? What the fuck? Ez gyakorlatilag egy mini civilization. Final outpost available now. No. Ez extremely rude. Hogy két különböző indie showcase fut ugyanabban az időpontban. Leértekerem. Magamnak is. Ez nagyon szép pixelált egyébként. Másik képernyőre átozom a másikon. Never's End. Okay. Oh, what the heck? Okay. Where do I even begin? When I'm running and fucking Running at the motel. That one argument. country road, take me home. Always the same. It's been just an awful journey to get both of us here, hasn't it? Where are you, my love? Where are you, my love? Oh dear God. You're going to ruin us. Eszek, brav. Fuck me, I guess. For what? Where are you, my love?
Jó, hát egy godbedér, én is hát járnám a világot. Not gonna lie. Background. Okay. Ez is úgy hangzik, mint egy Eurovision szám. What the shit is this? America! The Last Caretaker. Akkor átröhögnék egyébként, ha igazi baller lenne, akkor így az Indie Showcase-nek így a legelején bejelenteni a Half-Life 3-on. Technikailag indik, szóval mekkora baller move lenne. Random indin bejelentenék a Half-Life 3-ot. What? Sure. Why not? Fucking why not, man? Visszazom majd a hűtőbe. Ugye? What in the opera bin is this? Nosferatu. Can I date the snake woman? By the way, a másik showcase még mindig megy. What the fuck? Ez egy elég cool játéknak tűnik. Dead Finger Dice, okay. Billionaire Killing Game. Nagyon sokan fogják szeretni ezt a játékot mostanság. Nem volt már egy ilyen játék az előző showcase? Nagyon sok a Neon Gundam Sci-Fi bizbasz.
A Gundam Sci-Fi az idei Dead Space. Oké, mondjuk ez egy decent shoot 'em up. Az arstyle elején menő. Nem. Play the demo right now. Finish. Na, nagyon sok shoot 'em upban van ilyen. Hát ez micsoda? Plugshot rugs! Hire! My friends! Tudom mi ez az akcentus, de valahol Jack Sparrow és Chigus között landoltam. Gombfac ilyen Angry Birds. Oké, ez elég cute. Szívesen kipróbálnám, ez valami, ez egy újszerű élmény lenne egyébként. Ez legit újszerű élmény. Fizikára épülő combat. RPG elemekkel. Looks fun. Tök jó az art style. Ó, ebből már van is demo? Ezt lehet, hogy meletöltöm stream után. The gaming industry isn't just big. It's a colossal $240 billion universe where millions log in, play, and interact daily. And we are going to revolutionize that universe forever with Raijin. Raijin is rewarding gamers for doing what they love most, playing video games. Ez egy kibaszott NFT scam. And most fun games. Raijin will integrate with every Steam account, opening the door to over 100 million gamers to join the Raijin ecosystem. And the best part is, Raijin will let you convert your Steam achievements into real-world rewards. It's time to reward gamers for gaming. Fucking NFT scam. Menjetek már az anyátokba, senkinek nem kell. Senkinek nem kell a kibaszott play to earn szarotok. Senkinek. Takarodjatok már az anyátokba. Fucking. Már azt hittem, ezt hátrahagytuk 2021-ben. Senkinek nem kell. Senkinek nem jött össze. Senkit nem érdekel. Egy spekulatív bullshit. Játszani akarnak a gamerek, nem pénzt keresni játék közben. Fuck off. Shut up. Shut the fuck up. Senkinek nem kell az NFT bullshit. Senkinek. Bazd meg, ha Ubisoft nem tudta működésbe hozni, akkor egyik őtöknek se fog sikerülni. Takarodjatok az anyátokba. De felbasz ez, amikor ez a szar, amik szenvednek. Múlt 2 hete írtam egy cikket arról, hogy bezár egy NFT MMO, ami istentelen dollármilliókat szedett össze fundingnak. Aztán képzeljétek el, bedőlt, mert senki nem érdekelt a játék. Such shit. In the world's first Gardenvania. Say that 5 times fast. Yeah. Fucking piece of. What the heck? Valaki, aki nem horrorra használja a PS1 art style-t? Megőrülsz. Now this is pod racing. Meglepő a Hawk, de trailerbe, de heck.
Például 0.5 fok. Én is, de több mindent is lehet vele kezdeni. Nem bajom. Oh, this looks nice. Ó, én szerintem láttam már ezt el. Mi ez a játék? Legalábbis a karakterről láttam már artwork-öt, azt tudni. De nice. Tök jól néznek ki a fighting animációk. What the heck? Gyönyörű játék. Handanimált játéknak ez gyönyörű. Mármint indie-től. Ebből bizony van production value. Gazorg! Son of Zorg! Ebből is van demo. Very nice. The elusives are tiny creatures that live in our homes, hiding from us and borrowing whatever they need. To the elusives, humans are giants, slow and clumsy. Mi ez Orieti videójáték? Also dangerous threats that must be avoided. The raiders are the most daring elusives, always seeking adventure and treasure. They're quick and stealthy, using guard cloaks to keep them hidden and invisible to the eyes of humans and predators. Elusive is an adventure and exploration game with Metroidvania elements. The protagonist, Zoe, is a brave raider seeking adventure in the giant world of humans. Along your journey, you will meet other adventurous super cuki! with whom you can build friendships. Orieti videójáték. In Elusive, you'll explore every nook and cranny of an old haunted house, uncovering pathways and tunnels within the walls that will lead you to hidden treasures. Elusive combines exploration with resource and treasure. Hétvégén újra nézem az Orietit. And quests in a giant house interconnected by tunnels. Let's raid together. Let's. Nem tudok alkalmazkodni day schedule-höz, és nincs goldom konzumokra, de let's. Raw Fury. Ooh, what are you guys doing? Tuki volt egy zenél szinkelni. Viking side-scrolling adventure. Ja, a Fury az egy tapasztalt brigád. Maybe inappropriate for children. Dark Souls-vania. Jó, ennél gyakorlatilag pixelált From Software játék.
The younger rectangle. Yeah. Dragon is dead. Okay. The surface is no longer safe for humans. Mutated creatures and viruses force us to live in underground bunkers. Oh look, Vela big is mecha training game. combat personnel like you to overcome and reclaim the surface. Through the simulation, you can safely learn all the skills needed for actual combat. Hello, I'm John Ju, the developer of Vela. Through this video, I would like to introduce Vela, a Souls-like training game. Souls-like training game. Perfect simulation that can substitute for dangerous real-world environments. Through this simulation, you can systematically learn all the Souls-like combat techniques: dodging, parrying, and fatal attacks. Block enemy attacks with shields, break their stance with perfect timed parries, dodge attacks with quick rolls, and don't miss the opportunity to deliver critical hits. You can create your own combat style by combining various weapons, shields, and gear. Each piece of equipment has unique characteristics, making strategic choices crucial for victory. Okay. From basic straight swords to heavy axes, from small buckler shields to massive tower shields, every choice determines your combat style. After completing your training, you can challenge yourself in a more difficult roguelike mode. This extreme training begins to prepare you for roguelike Dark Souls. Being a simulation, there's no need to fear failure. You can experience new challenges and growth with each attempt. Failure will become another opportunity for learning. When you complete the simulation, you can challenge all the enemies you defeated with your own combat skills, but a single mistake means starting over from the beginning. Furthermore, hidden areas and special challenges await you. If you can overcome the hacker's interference, special rewards will be given. Soon, you will be able to experience your first simulation. Please, lepjetek már meg valamivel. The Steam demo is expected to be released in August, with an official release planned for 2026. Vela will perfectly support your training. The future of humanity rests in your hands. Do not forget to wish list. I'm not gonna forget my wish list. Sorry, már elegem van a Souls-like-on. Mint a Half-Life Souls-like-on. Ez technikailag egy rendes videójáték, csak... Hi, I'm Zach, one half of the Hi, Zach. and we're making Nectarmancer, a highly acrobatic Gardenvania where you work for the Throne. The Throne is a mysterious entity that's dominated the world for centuries, exploiting the land and people for one thing: nectar. Nectar is everything: money, energy, fuel, power. And the Throne wants every last drop. But as the world's reserves run dry and the forest itself begins fighting back, the Throne has become desperate. So it's employed you, an expert in both sword and soil, to bring nectar to the Throne no matter what stands in your way. But melee alone won't be enough. A Nectarmancer can alter the very nature of their plants, using them as ammo or ammo factories, providing you with an extremely flexible loadout of projectile and soil-based support.
stay in good graces with the throne. Unfucking unbelievable. And you might just survive in the beauty cult's necromancer. Unfuck the mission. Ooh, that's a cool monster design. A vizuális design, ez tök jó. A játék az nekem egy kicsit sok. De a vizuális design az menő. Nah, I'm good. A Castle Crashers-ben azért működött, mert a Castle Crashers-nek van egy stílusa. Ez egy játék. Ennek nagyon nincs. A kvacsi! Ez a követést. Mechanimálsz. I'm good. Ez a Day of the Tentacle. Aj, de cuki. Ezt láttuk már valahol, ezt a játékot, nem? Gyerekálmát játsszuk végig. Valami hasonló. Valami rémlik. De nagyon régen nem láttuk szerintem. A másik showcase-en mindig tart. Holy shit. Yes, tuti láttuk már valahol. Tök cuki játéknak tűnik. Little Nemo, igen. Ezt láttuk már valahol. Na végre megjelenik. Nice. Ó, és demót is kapott. Ezt megnézzük. Cute. Engem igazából csak a... What the fuck? Engem igazából csak a... vizuális stílus miatt kapott el. Most itt is lejátszok ezt a trailert? Ez volt az másik showcase-en is. Igen, ez volt a másik showcase-en is. What the fuck? Miért vettek reklámspotot egyszerre két showcase-en? Pláne úgy, hogy a másik showcase még mindig fut egyébként. Már mint egy mókás izének tűnik beat'em upnak, de hogy... Ennyi pénzedek van, srácok? Yo, Airframe Ultra is gaming at its peak. It was developed by Video Cult, the team behind Rain World, and published by... Yeah, thanks. I'm good. Nem bírom hallgatni ezeken. Bocsánatot kérek, de nem, ezt a két kiváló showment nem bírom hallgatni. Jaj. Kezdek fáradni, csak még nem tudom, meddig bírom.
Enjoying the showcase. Nagyon kevés... volt egy pár cím, amiket hozzáadtam a kívánságlistámhoz az elmúlt 2 órában, de az van, hogy 2 óra alatt 3 vagy 4 játék, amit hozzáadtam a wishlistámhoz, az nem szuper sok. Nyilván ilyen indie showcase-ek alatt nagy a merítés, tehát hogy rengeteg műfaj, rengeteg budget, rengeteg különböző méretű budget, rengeteg különbözőféle célközönség számára jön ide. Szóval az nem feltétlenül vircs, hogy itt nem találok sokat, ami nekem való. Fucking fát vágnak megint. De ennél átlagban többet szoktam kapni ezekből. Ja, ez szuper mód az én játékom. Na jó, chat, ez egy picit sok már. Én távozok. Nagyon sok indie játék, nagyon kevés substance, illetve az indie játékoknak egy jelentős részének volt substance, de hogy kezdek elfáradni. Úgyhogy leköszönök, chat. A következő showcase az ennél szervezettebb lesz, a következő showcase-ek azok már State of Play lesz, meg a Summer Game Fest, meg a Microsoft, meg a stb. Ez ilyen felszapásnak nem volt rossz, de nagyon sok volt már. Valószínűleg egyébként még végigülném szívesen, de az Unreal nagyon lefárasztott. Ha őszinte akarok lenni. Tornó nem gyárazunk. Akkor megyek. Köszönöm szépen a figyelmet. Holnap találkozunk, azt még nem tudom, hogy hogyan. Még a schedule nem tiszta a következő 2 napra. De ahogy halad a hét, úgy egyre többet fogunk beszélgetni bejelentésekről. Nyilván se a State of Play-en nem tudok itt lenni, se a Summer Game Festen. Viszont másnap nyilván ki fogjuk beszélni a bejelentéseket. Reaktolni nem fogok azokra, mert nem tudok, nekem azokat reggel fel kell dolgoznom a GS-en. De azért el fogom mondani a véleményemet dolgokkal kapcsolatban, meg beszélgetünk dolgokról. Most megyek, mindenkinek kellemes estét kívánok. A viszontlátás. Puf.